Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada.
Jaya Radhe Shyam, Jai Radhe Shyam, Jai Radhe Shyam, Jai Radhe Shyam. Nitai Gaura Haribo, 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 Gaura Haribo. Jai Srila Prabhupada ki jai. Sri Sri Radha Shama Sundar ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari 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 Bol. Akkor most minden működik? Jó. Eddig készüljetek előre fel, hogy ne kelljen annyi időt elveszteni, és Hare Krishna, everybody. Hare Krishna mindenkinek. Hare Krishna. And we are continuing our Siksastakam. Folytatjuk a Siksastakamot. And today we are finishing verse number 1. És ma befejezzük az első verset. And then in the ensuing weeks we'll do subsequent verses or even more than one verse. És a következő hetekben át fogjuk tekinteni a további verseket, lehet, hogy többet is, mint egyet egyszerre. Depending on what our acharyas, Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur say. Annak függvényében, hogy az ácsárjáink Bhaktivinoda Thakur és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mit mondanak. Bhaktivinoda Thakur is very, very elaborate in this Bhajan Rahasya book. Bhaktivinoda Thakur a Bhajan Rahasya című könyvben nagyon hosszasan fejti ki. But it would require a lot of elaboration, which would make the course lengthy. De azt még nagyon ki lehetne fejteni, amitől meg nagyon hosszú lenne ez a szeminárium. So just a few points before we start. Néhány gondolat, mielőtt elkezdjük. Well, I guess I'm updating devotees out there because many have written to me about what's going on virus-wise here in Hungary. Néhány hír azoknak, akik a kamera túloldalán vannak, mert többen írtak nekem, és érdeklődtek, hogy mi történik vírusügyben Magyarországon. Our preaching Harinam party, I think from there we contacted virus, some few devotees. A prédikáló csapatunkból, a Harinám csapatunkból néhányan összeszedték ezt a vírust. And that spread to Budapest temple. Ami elterjedt a budapesti templomban. So that a good number of devotees, residents, actually have it. Hogy néhány bentlakó bakta elkapta. Very mild symptoms. Nagyon szelíd szimptomáik vannak. And hopefully with no long-term effects, after effects. És remélhetőleg nem lesz hosszú távú utóhatása. Anyway, the temple is still shut down, right? A templom még be van zárva. Yeah. And there was some movement, of course, at Radhastami time, devotees between Budapest and here. És persze mentek bakták Budapest és a farm között Rádasrami alkalmával. And so the farm ended up getting shut down for a week. És ezért a farmot is bezártuk egy hétre. Now it's open again. Most már megint nyitva van. That was a very good precautionary measure. Ez egy jó elővigyázatosság volt. But no one here who's been tested has it. De itt nincs senki, akit tesztelt, senki se lett pozitív, akit teszteltek. And no one sick. És senki sem beteg. So farm is back open again. A farm most megint nyitva van.
And hoping soon Budapest temple will be also. És reméljük, hogy hamarosan a budapesti templom is újra kinyit. At least they will have herd immunity. Legalább lesz ez a milyen immunitás? Nyáimmunitás. Köszönöm. At least as long as it lasts. Legalább ameddig tart. Okay, some news. Unfortunately, on Radhastami, we weren't able to be fully open. Sajnos Radhastami nem tudtunk teljesen nyitva lenni. But as we discussed some months ago, Napareham in both English and Hungarian are now available. They're newly printed. De ahogy néhányat említettük, a Napáraiham angolul és magyarul is elérhető, újra nyomtattuk. I should have brought them. They're very, very beautiful. El kellett volna hoznom, nagyon-nagyon gyönyörűek. Very nice size. Nagyon books. szép a méret. And very good quality paper. És nagyon jó minőségű papírom van. And Sri Bhakti Chintamani is still at the printers, coming out any day. És a Sudha Bhakti Chintamani még nyomdában van, bármelyik nap megjöhet. So devotees who haven't put in their order with Bhakti Devi, then you may do so. Azok a bakták, akik még nem rendelték meg Bhakti Devitől, megtehetik. And the next book, which should be out, I don't know, sometime in November. És a következő könyv, ami nem tudom, valamikor november körül jön ki, which will be this Sankalpa Kaumudi. That is also now with Sundara Prabhu in layout, or at least parts of it. Ami a Sankalpa Kaumudi, és aminek már egy része Sundara Prabhunál van, aki a nyomdai előkészítést csinálja. And some devotees began Nitya Seva. One Bhaktin Zsuzsa just this morning came online. Néhány bakta elkezdett Nitya Szévát fizetni, például Bhaktin Zsuzsa ma reggel. So thank you for those, and my apologies, I don't have a list of everyone from this week. Köszönöm szépen nekik, és elnézést kérek, hogy nincs nálam a lista az egész hétről. But there are still days available, so. De még mindig vannak olyan napok, amik nem lettek lefedve. As I mentioned, we will be finishing first verse of Siksastakam. Ahogy említettem, ma befejezzük a Siksastakam első versét. And in the ensuing weeks, we will be doing the connected verses. És a következő hetekben a kapcsolódó verseket fogjuk megnézni. Or, according to Bhaktivinoda Thakur, those verses that elaborate on the 7 excellences. Vagyis, hogy Bhaktivinoda Thakur mondja, azokat a verseket, amelyek kifejtik a 7 kiválóságot. So, there are the 7 excellences of Siksastakam. Van a Siksastakam 7 kiválósága. Excuse me, of the holy name. A szent névről. And verses 2 to 8 are an elaboration of these 7 excellences. És a másodiktól a 8. versig az ennek a 7 kiválóságnak a kifejtése. So, what we're doing now will elaborate on further. Tehát amit most csinálunk, azt majd jobban ki fogjuk fejteni. But it'll be more than an elaboration. I'll have to meditate a little just on whether we want to actually follow all the procedure of this little book. De egy kicsit ez több lesz, mint ennek a kifejtése, majd meditálnom kell azon, hogy igazából akarom-e ennek a könyvnek a menetét követni. This Bhajan Rahasya. Ez a Bhajan Rahasya. It's a very interesting book. Egy nagyon érdekes könyv. It's simultaneously for beginners and most advanced. Egyszerre szól kezdőknek és a legfejlettebbeknek. So I've been trying to figure out whether it's actually possible to present the two at the same time. És azon gondolkodom, hogy lehet-e a kettőt egy időben prezentálni. So give me some time to think about that. Úgyhogy adjatok egy kis időt, hogy ezt átgondoljam. And in any case, we started a little late we had a little technical problems. És egy picit később kezdtük, volt néhány technikai probléma. A videó most jó,
but I believe everything's okay now. De úgy tudom, hogy most minden rendben. So let's chant the verses together. Énekeljük el együtt a verseket. Okay. Chaito darpanam arjanam bhava mahadavagni nirvapanam shreya koiravya chandrika vitaranam vidyavadhu jivanam anandam buddhi vardanam pratipadam punam vitashvadanam sarvatmasnapanam param vijayate Shri Krishna Sankirtanam Nam Namakari Bahuda Nija Sarva Shaktish Tatrapita Niyamita Smarane Nakala Etadrishi Tavakripa Bhagavan Mamapi Durdaiva Midrisham Mihajanina Nuraga Trinadapi Sunichena Tarorapi Sahishnuna Amanena manadeda kirtaniya shadahari nadanam najanam nasundarim kavitamba jagadishakamaye mamma janmani janmanishware bhavatad bhaktir hoitu ketvayi ainanda tanujakinkaram patitamam vishame bhavambudo Kripaya tava pada pankaja stita duli sadricha vichintaya nayanam galadashrudaraya vadanam gadgada rudhaya gira pulaker nichitam vapukada tavanam agrahane bhavishyati jugayutam nimishena chakshusha pravrishayitam shunyayutam jagat sharvam Govinda viharahina me ashishyava padaratam pinashtumam abdarshanam marmahatam karotuva yata tata va vivadato lampato matprananatastu saeva napara. Jai Hare Krishna. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai. As I was chanting, I was remembering that I had some exchange with someone, I can't remember whom. Ahogy énekeltem, emlékeztem rá, hogy kapcsolatban voltam valakivel. Just recently who was questioning whether Chaitanya Mahaprabhu had actually written this down. Nemrégiben valakivel, aki megkérdőjelezte, hogy ezt Chaitanya Mahaprabhu valóban leírta-e. Not whether he'd spoken it, but whether he'd actually written it. Nem, hogy mondta-e, de hogy tényleg leírta-e. His argument was that in Chaitanya Charitamrita, Lord Chaitanya is just saying these verses to Swarup Damodar and Ramananda Roy. Azzal érvelt, hogy a Chaitanya Charitamritában Chaitanya Mahaprabhu csak mondja ezeket a verseket Swarup Damodarnak és Ramananda Raynak. Of course, that didn't exclude Chaitanya Mahaprabhu from writing it down at some time. Persze ez nem zárja ki, hogy Chaitanya Mahaprabhu ezt le is írta valamikor. I can't say I've never seen it. Én sosem láttam. I've never seen a handwritten text by Chaitanya Mahaprabhu. Nem láttam Chaitanya Mahaprabhu kéziratát. Of Siksastakam. Siksastakáról. There's Bhagavad Gita by Lord Chaitanya. Van Bhagavad Gita az Úr Chaitanyától. And there's also Srimad Bhagavatam with notes in it by Chaitanya Mahaprabhu in his handwriting. Van egy Srimad Bhagavatam is, amiben Úr Chaitanya kézírásával vannak jegyzetek. But Siksastakam in writing I haven't seen. De a Siksastakamot nem láttam még írásban. But that's always been our understanding that this was the only written work. De mindig az volt a megértésem, hogy ez volt az egyetlen írott dolog, amit hátrahagyott. Otherwise it didn't nem elég hangos. Otherwise, what was the point of
nem járok, addig nem vagyok. What was the point of emphasizing Siksastakam? Because Chaitanya Mahaprabhu said so many things. Máskülönben mi értelme van a Siksastakam hangsúlyozásának, annyi mindent mondott. So he spoke to Sanatana Goswami, spoke to Rupa Goswami. He was here for 48 years, and he constantly spoke. Beszélt Sanatana Goswamihoz, Rupa Goswamihoz, itt volt 48 évig, és állandóan beszélt. Benne vagyok a képe, hogyha sétálok a Lila-suka. Hogyha én arra felé megyek, képe vagyok. So that was my reply, that it didn't really seem to make any sense that this wasn't written, since just historically it's always being emphasized. Tehát nem annyira tűnt logikusnak, hogy ez nem volt leírva, hiszen történelmileg is annyira hangsúlyozzák. But unfortunately, that's the present situation. De sajnos ez a jelen helyzet. And Lord Chaitanya didn't make videos, computers, and even the printing press available during his time. És az Úr Chaitanya nem tette lehetővé az ő korában még a videókat, a számítógépeket, még a nyomdát se. And that's why recording things is such an important thing. És ezért annyira fontos feljegyezni dolgokat. Everything gets lost really quick. Minden nagyon gyorsan elvész. And it doesn't matter how many people saw something or heard something, they will all have a different opinion of what they saw or heard. És nem számít, hogy hányan láttak vagy hallottak valamit, mindenkinek más lesz a véleménye arról, hogy mit is látott és hallott. You know, in the very beginning, it was Srila Prabhupada who recorded himself. Tudjátok, hogy eleinte Srila Prabhupada saját magát vette fel. There wasn't some smart person who came along and thought, oh, this is so important, we should record it. Volt egy okos ember, aki azt gondolta, hogy az annyira fontos, fel kellene vennünk. But Prabhupada acquired at that time, this was this big thing, reel-to-reel tape. Prabhupada akkor egy ilyen szalagos felvevőt and szerzett, he was recording himself és felvette saját magát. For our benefit, because if he didn't, it would be lost. A mi érdekünkben, mert különben elveszett volna. And that's a real wealth that we have, is that we have a phenomenal amount of Srila Prabhupada's spoken word. És ez az igazi kincsünk, hogy Srila Prabhupada beszélt szavaiból milyen rengeteg van meg. Pictures of him, we have film of him. Vannak képeink róla, és van filmünk róla. And then of course we have what he wrote. És persze megvan, amit írt. Okay, now. Chaitodarpanam Arjanam. I went through this the last time, a blackboard without chalk. So, Chaitodarpanam Arjanam. This is excellence number 1. Ez az első kiválóság. Bhava Mahadavagna Nirvapanam number 2. Második. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. Vidyabadhu Jivanam. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. Next one. Ez a következő. Vidyabadhu Jivanam. And that was where we stopped. És itt álltunk meg. Right? Okay. So now we're continuing. And we're continuing on doing excellence 5, 6, 7. És most az 5., 6. és 7. kiválóságról lesz szó. Anandam buddhivardhanam, pratipadam purnamritasvaranam, sarvatma snapanam. And those other 3. És ez a 3. Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam. So remember, we're talking all about chanting Hare Krishna. Emlékezzetek rá, hogy a Hare Krishna énekléséről This van is szó. all about how for us to chant Hare Krishna Ez mind arról szól, hogy hogyan énekeljük a Hare Krishnát, in a way that
is the shortcut to love of Krishna. Egy olyan módon, hogy a legrövidebb úton elérjük a Krishna iránti szeretetet. And in a way that gives us the results that we want. És egy olyan módon, hogy megkapjuk azt az eredményt, amit akarunk. And that avoids all kinds of other things. És elkerüljük minden mást. As simple as Lord Chaitanya made it, amennyire egyszerűvé tette az Úr Chaitanya, by giving us 7 verses, azáltal, hogy 7 verset adott nekünk. 8 verses. 8 verset. I'm always in this first verse and then 7 verses. Mindig ebbe a gondolatban vagyok, hogy van egy vers, és aztán van még 7 vers. Siksastakam, that there's Astaka, 8 verses. Siksastakam egy astaka, 8 vers szakkal. The problem is that as with Shastra, a probléma az, mint ahogy a sásztrában, it's for smart people. okos embereknek van. And the more we go down the evolutionary and intellectual scale, és minél inkább megyünk lefelé az evolúciós és intellektuális skálán, the more we need explanation. annál több magyarázatra van szükségünk. So 8 verses turns into 8 volumes. És akkor a 8 versből 8 kötet lesz. And the problem with the 8 volumes is, well, I can't read so much. És a 8 kötettel az a probléma, hogy azt It's too gondoljuk, much hogy for ennyit me. nem Can't tudok you give me an olvasni. abbreviated one? Nem tudsz nekem adni egy rövidebb változatot? Okay, here's the abbreviated one. You've been chanting it for 20 years. What's the result? Itt van a rövidített változat, már 20 éve énekled, mi az eredmény? So, yeah, it's in English they say you're between a rock and a hard place. Or the devil and the deep blue sea. Ezek angol mondások, amiket Anyway. So we need to elaborate. Tehát ki kell fejtenünk. And Thakur Bhaktivinoda elaborated. Bhaktivinoda Thakur kifejtette. And we need to have, because ultimately it's even easier than 8 verses. You just got the Hare Krishna Maha Mantra here, chant it. És igazából még egyszerű, mint a 8 verszak, itt van a Hare Krishna Maha Mantra, csak énekel. And in Prabhupada words, what's the problem? És Prabhupád szavaival mi a probléma? Don't give an answer, because there's lots of problems. Ne adjál választ, mert rengeteg probléma We've van. got lots of problems associated with just chanting this simple mantra. Rengeteg problémánk van csak azzal, hogy énekeljük ezt az egyszerű mantrát. So it's not black and white. Nem fekete-fehér. And it's not just an issue of, are we smart or not? És nem csak arról van szó, hogy okosak vagyunk, vagy sem. But the nature of transcendental knowledge is that it is unlimitedly deep. Hanem az a transzcendentális tudás természete, hogy végtelenül mély. And so Vaishnavas get great pleasure by diving into that ocean of bhakti gyan. És a vajsnavák nagy örömüket lelik abba, hogy elmerülnek a bhakti gyán óceánjában. Because ultimately it's Krishna. Mert végső soron ez Krishna. And we're getting to learn more and more about Krishna. És többet tudunk meg Krishnáról. And if you love somebody, then you want to know more about him. És ha szeretsz valakit, akkor szeretsz minél többet tudni róla. So, a little baby says first word, I don't know, whatever it is, gu gu da da. Egy kisgyerek kimondja az első szavait. But the parents talk about it for years. De a szülők évekig erről beszélnek. Now, gu gu da da means nothing. Pedig ez a gugugaga nem jelent semmit. But still, it means a lot to the parents because of love. De még mindig sokat jelent a szülőknek a szeretet miatt. Now, what to speak of something that does mean something, like Chaitodarpana Marjana? Mit mondhatnánk akkor valamiről, ami jelent is valamit, mint a Chaitodarpana Marjana? Then, if devotees have love, yes, I want to hear. Hogyha a baktáknak van szeretete, akkor azt gondolják, hogy igen, én akarok hallani. So, Shushudho Shadadanascha Vasudeva Kataruchi. If someone has love, then yes, he will have taste for hearing. Ha valakinek van szeretete, akkor ízt kap a hallásból.
And the parents never get tired. When you're a grandfather, then your parents will tell you, "Gugu dada, that was the first thing you said." A szülők ebben sose fáradnak bele, még a nagyszülők is, mikor már nagyszülőkorban vannak, akkor is mondják a gyereknek, hogy milyen klassz volt, amikor mondtad, hogy It never gets old. Sosem évül el. It's the one of the wonderful qualities of love. Egyik csodálatos jellege a szeretetnek. So up until now, Chaitanya Marjanam, if you remember, I had this board up here, messy thing, I won't even come back to it. Ha emlékeztek rá, akkor a múltkor felírtam ezt a rendetlen dolgot, nem is lapozok vissza. So Chaitodarpanam refers to bhajana kriya and anartha nivriti. A Chaitodarpana Marjana az a bhajana kriához és az anartha nivritihez kapcsolódik. Next excellence is Bhava Mahadavagni Nirvapanam, is Nishta, the stage of Nishta. A következő kiválóság az a Nishta szinthez kapcsolódik. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam, Ruchi. Ez a Ruchihoz. And Vidyavadhu Jivanam means Asakti. És ez pedig az Ásaktihoz. So I hope that's something that devotees know by now, because, well, not that I've just spoken about it so much, but so has so many others. Remélem, hogy most arra a bakták ezt már tudják, So nem csak azért, mert én annyit beszéltem róla, de mások is. We have Shraddha and Sadhu Sangha. I won't. And Bhajana Kriya. And Anartha Nivriti, ezek kiválasztottuk, hogy melyik nem írnak. Anartha Nivriti Nishta, Ruchi, Asakti, Bhava, and Prema, all without diacritics. Nem fordítasz. Mindegyik diakritikus jelek nélkül. So these are the stages, and here we have, this is excellence number 7, Ezek a szintek, és 6, ez a hetedik kiválóság, hatodik, ötödik, 4, negyedik, 3, harmadik, 2, második and 1. és első. Or something like that. Vagy ilyesmi. Or one is Bhajana Kriya Anartha Nivriti. Have I got everything down? Bhava Második is, it should be different. I'm sorry. This correlation business sometimes gets a little confusing. Ez az összekapcsolás néha egy kicsit zavaró. Össze lehet keverni. 7 and 6, 5, 4, 3, 2, and 1. You can see why I never quite made it as a teacher. Láthatjátok, hogy miért nem lettem sose tanár. Yes. And here we already, nicer, go on there. And here we already had, this is
Param vijayate. És itt meg már itt van ez a param vijayate. So one more time, this is 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 6, 4, 5, 6, 7. 7. Okay, let's forget about this side. So the excellences correlate like this. My real point was just, again, these stages of devotional service. This is like, this is like ABC. Tehát a kiválóságok így kapcsolódnak a szintekhez, és ez olyan, mint az ABC. It's like 1, 2, 3, 4. In order to do math, in order to do anything, you need to count. Mint amikor matematikában az 1, 2, 3, ahhoz, hogy tudjál bármit csinálni, kell tudnod számolni. So we're talking about bhakti yoga. We need to know, well, what are the stages of bhakti yoga? Bhakti jogáról beszélünk, akkor tudnunk kell, hogy mik a bhakti yoga Because szintjei. we talk about, well, where am I here? Mert arról beszélünk, hogy hát én hol All of vagyok these have ezek közül. symptoms, Mindegyiknek vannak they have szimptomái, characteristics. jellemzői. There's this wonderful little book, Madhurya Van Kadambini, egy csodálatos kis könyv, a Madhurya Kadambini. Vishwanath Chakravarti Thakur, where he actually describes these in great detail. Vishwanath Chakravarti Thakur ezekről nagyon részletesen ír. So we want to know, because ultimately we're meant to be going from one step to another. Akarjuk ezt tudni, hiszen akarunk menni lépésről lépésre. And what's relevant here is that our chanting, the stages of our chanting very much correspond to this. És ami releváns, hogy az éneklésünknek a szintjei összefüggnek ezekkel. And it is by chanting that we're going to be moving here. És az éneklés által fogunk tudni feljebb lépni. Wow. So we do a lot of other things, Sok más dolgot csinálunk, but 99% of our progress in Krishna consciousness is based on chanting Hare Krishna. de a Krishna tudatos fejlődésünk 99%-a a Hare Krishna éneklésén alapszik. So we should not necessarily think that other things will replace it. Tehát ne gondoljuk azt, hogy más dolgok helyettesíthetik. Other things may give us qualification. Más dolgok adhatnak számunkra They may képesítést. give us appreciation in the eyes of Krishna and the acharyas. Segíthetik, hogy Krishna és az ácsáryák értékeljenek bennünket. But you can't get around the fact of chanting Hare Krishna. De nem lehet megkerülni a Hare Krishna éneklését. And it is unfortunately a phenomena in ISKCON. És sajnos van egy ilyen jelenség az ISKCON-ban. Not one that I haven't mentioned before. Nem egy olyan, amit nem említettem. That devotees think that they can replace chanting Hare Krishna with sadhana, Hogy a with service. Hogy a bakták azt gondolják, hogy a Hare Krishna éneklését helyettesíthetik szolgálattal. If I do service, if I preach, if I distribute books, if I cook for the deities, if I sew dresses, that this will, then it's not so important. Hogyha szolgálatot végzek, prédikálok, a murtit öltöztetem, könyveket eladok, akkor ez a dolog nem annyira fontos. This is what Lord Chaitanya wrote about. Az Úr Chaitanya erről írt. He didn't even write about selling books. Könyv eladással nem írt. But he wrote about chanting Hare Krishna. De a Hare Krishna énekléséről írt. This is the Yuga Dharma. Ez a Yuga Dharma. We need to take it seriously. Komolyan kell vennünk. In terms of our japa, Ami a japánkat illeti, in terms of our congregational chanting. ami a közös éneklésünket And illeti. of course, book distribution is congregational chanting, És persze a könyvosztás is a közös énekléshez tartozik. but it doesn't replace this. De nem helyettesíti ezt. So we are going to cover this part. Most erről a részről lesz szó. These last final excellences. Whoops. Az utolsó kiválóságokról, These last three excellences. utolsó háromról. And we have already done these. Ezeket már megbeszéltük.
the last time. Múltkor. And then we really spent a lot of time on Chaitodarpana Marjanam. És sok időt töltöttünk a Chaitodarpana Marjanammal. Hadd vigyem ezt el nektek, és kukába dobom, másképp még 2 év múlva is itt lesz. Oké, hát ti nevettek, de a probléma az, hogy ezért nem terjesztjük Krishna tudatot, mint ahogy kellene. I only said that in Hungarian because it's not for a global audience. Okay. We spent a lot of time on Chaitodarpana Marjanam and also on Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam. Sok időt töltöttünk a Chaitodarpana Marjanammal és a Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam. And there was a lot before. És sok mindenről volt szó előtte. And now we're concentrating on 5, 6, and 7. És most az 5., 6. és 7. kiválóságra koncentrálunk. Anandam Buddhivardhanam Pratipadam Purnamritasvanam Sarvatma Snapanam. These 3. Erre a 3-ra. But before we do, de mielőtt ezt tennénk, and maybe some people start to get cold feet when I say before we do. Lehet, hogy valaki így megfutamodik attól, hogy azt mondom, hogy mielőtt elkezdjük. I just want to go over what these things mean here. Szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy mit jelentenek ezek itt. Particularly in the context of our chanting. Kifejezetten az énekléssel kapcsolatban. As I mentioned earlier, we give a lot of attention to this anartha nivriti. Ahogy említettem, hogy nagyon nagy figyelmet szoktunk szentelni az anartha nivrittinek. Because it's a problem. Mert egy probléma. And you have to deal with it. Amivel kell valamit kezdeni. But let's spend a little, from the perspective of chanting, just review those before we go on to these down here. De az énekléssel kapcsolatban egy kicsit tekintsük át ezeket, mielőtt lemegyünk ide. The reason being is that these are already sadhya, or the goal. Azért, mert ez már a szádja, vagyis a cél. This is, bhava is the intermediate goal of all of this, which is sadhana. Ami a sadhana. You could see this is all sadhana bhakti. Ez itt mind a sadhana bhakti. And then this is prema, which is the goal of bhava. És ez pedig a prema pedig a bhava célja. And this is what we tell people, giving love of God. És ezt mondjuk az embereknek, Isten szeretetet adni. And so we need to be really nicely on that path of love of God. Nagyon szépen kell járnunk az Isten szeretethez vezető utat. And these are the areas at least where we should be. És ezek azok a területek, ahol lennünk kellene. In other words, our focus in terms of practiced devotees, vagyis számunkra a gyakorló baktáknak, who've been practicing Krishna consciousness, say for decades, akik már évtizedek óta gyakorlunk, are these 3 stages. Van ez a 3 szint. Because a really lot happens here. Mert itt nagyon sok minden történik. A lot of positive things happen. Nagyon sok pozitív dolog. Because here, what we're talking about becoming a devotee. Idáig arról beszélünk, hogy valaki baktává válik. Okay, well, you got faith, then finally get to associate, and then we start convincing somebody, okay, just chant 1 round a day. Van hited, ott vagy a bakták társaságában, és akkor meggyőzünk valakit, hogy naponta legalább 1 kört dzsapáz. And then we get around to 16 rounds in initiation. Aztán eljutunk a 16 körig és az avatásig. And then when we start chanting 16 rounds and sort of having real sadhana in spiritual life, és amikor elkezdjük a 16 kör dzsapázást, és igazi szádanánk van a lelki életben, then real purification takes place. akkor történik a valódi tisztulás. So really what's happening is we're just sort of shedding bad stuff. Igazából ami itt történik, az az csak, hogy megszabadulunk a rossz dolgoktól. Clearing things away so we can
chant properly. Kitisztítunk dolgokat, hogy megfelelően tudjunk énekelni. And this is where the proper chanting starts. És itt kezdődik a megfelelő éneklés. So, I've mentioned earlier this steadiness or nishta has three different types of steadiness. Említettem, hogy ennek a nistának, a szilárdságnak 3 fajtája van. And if we want to judge ourselves or evaluate where we are, all we need to do is just see where do I stand in these things in terms of chanting Hare Krishna. Forget everything else. És hogyha meg akarjuk állapítani, hogy hol is tartunk, akkor igazából csak is a Hare Krishna éneklésünkkel kapcsolatban meg kell néznünk, hogy hol tartunk ezeket illetően. So, nishta means 3 types of steadiness. Nista az 3-féle szilárdságot jelent. One is in terms of the activity of chanting. Az egyik az az éneklésnek a tevékenysége. Are you chanting 16 rounds every day? Dzsapázod minden nap a 16 kört? Or preferably even more. Vagy még kívánatosabb, hogy többet? And that's the easy part. Ez a könnyű rész. There more or less we expect the answer to be yes. Többé-kevésbé azt várnánk, hogy a bakták azt mondják, hogy igen. So, but then there's steadiness in terms of vocal steadiness and especially this mental. De aztán van ugye a vokális szilárdság, és főleg a mentális. So mental means that now I'm not just chanting 16 rounds, but I'm hearing. Mentális azt jelenti, hogy most már nem csak éneklem a 16 kört, hanem hallom is. I'm hearing 108 mantras of 16 rounds. Hallok 16 körön keresztül 108 mantrát. Now that's being steady. Ez jelenti a szilárd. So do we sit down and actually hear the mantra? Csináljuk-e azt, hogy leülünk, és tényleg halljuk a mantrát? And of course we went through Bhaktivinoda Thakur's beautiful thing about Nam and Rupa Yuktanam and Guna Yuktanam. Beszéltünk Bhaktivinoda Thakurra kapcsán, ahogy beszél ezekről. But here let's just keep it simple. De most csak maradjunk egyszerűen. So we're here at this stage of being able to hear attentively. Ez az a szint, ahol tudunk figyelmesen hallani. And again, shushudho shadadanascha, and attentive hearing really means that one has faith. És a figyelmes hallás igazából azt jelenti, hogy valakinek van hite. Quality faith really starts here. A minőségi hit az igazából itt kezdődik. And you know, we talk about devotees being pure devotee, that, you know, you come here and you're a pure devotee. Ugye, tiszta baktáról beszélünk. Eljössz és tiszta bakta vagy. Anyabilashita shunyam. If you have no ulterior motivation. Ha nincs más motivációd. But these things are a real obstacle to this faith really being pure. De ezek a dolgok igaziból akadályozzák azt, hogy a hit tiszta legyen. That's the problem. Those are the problems we're always facing. Itt ezért vannak a problémák, amelyekkel mindig szembesülünk. But once steadiness is achieved, then faith actually becomes very steady. De amikor elérjük a szilárdságot, akkor a hit nagyon szilárd lesz. So here we can say that someone is a pure devotee by aspiration. Itt mondhatjuk rá, hogy valaki tiszta bakta azáltal, hogy vágyik rá. Now here he's pure really by attainment. He has the qualification. Itt pedig már a tisztaságot el is érte, megvan hozzá a kvalifikációja. Not qualification of love. Nem a szeretet Just a képesítése. he has the qualification of steady faith. His faith isn't going up and down depending on who was the last person that he spoke to. A képesítése a szilárd hit, és a hite nem függ azon, hogy ki volt az utolsó ember, akivel beszélt. So at this stage, that's why this nishta then corresponds to the next stage. Things really start to open. Ezért ezen a szinten, ugye ez a nista kapcsolódik a következő szinthez, a dolgok elkezdenek kinyílni. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. So taste really starts to come because now finally we can hear the holy name.
Jön az íz, mert végre tudjuk hallani a Szent nevet. Other things are not getting in the way, namely our minds and problems and so many things. Más dolgok, az elménk, problémák nem állnak az útjába. So, the holy name is ready to lift us immediately. A Szent név kész azonnal felemelni bennünket. But we've got some baggage in the way. De valamennyi csomagunk van, ami So az now utunkba áll. this helps us actually to open up. So this kind of offenseless chanting that takes place at Nishta is a very, very effective and potent chanting. Tehát ez a fajta sértés nélküli éneklés, ami a nistá szinten történik, ez egy nagyon potenciális, hatékony éneklés. So Shreya Karava Chandrita Taranam, and then it comes to Ruchi. És aztán eljutunk a rucsihoz. Now, Ruchi is very important because what does Ruchi mean in Hungarian? A rucsi az nagyon fontos, mert mit jelent magyarul? Yeah, it means you have taste in English. Angolul úgy mondjuk, hogy van. So taste means that you're actually attracted to something. Here it isn't the process of tasting, but it's actually attraction. Tehát itt az íz az azt jelenti, hogy már nem arról van szó, hogy megízlelsz valamit, hanem hogy vonzódsz hozzá. So that there's a level of natural spontaneity. Tehát van a spontaneitásnak egy Now that doesn't mean mértéke. that we don't get any taste while we're chanting here. Everyone's getting taste from chanting. Ez nem jelenti azt, hogy amikor itt tartunk, akkor nincs ízünk, mindenkinek van íze a Because if szemén. we didn't get any taste here, Ha itt nem lenne ízünk, then we just leave. akkor elmennénk. So it's the holy name that keeps us moving. A Szent név az, ami visz minket előre. And the taste and our experiences, well, devotees know what are our major experiences in Krishna consciousness. Usually they're related to chanting Hare Krishna, preaching, and so on. Amikor az ízzel kapcsolatban vannak tapasztalataink, tudják a bakták, hogy milyenek ezek a tapasztalataink. Általában a Hare Krishna éneklése és a prédikálás közben van. So the mind is now, here the mind is under control. Itt az elmét már uraljuk. But now here the mind becomes naturally attracted. Itt az elme természetesen vonzódik. Here, despite our minds, we're getting taste. Itt az elménk ellenére még mindig kapunk ízt. Here, finally, our stupid minds have decided that there was something better. Itt végre az ostoba elménk úgy dönt, hogy valami jobbat talál. And it's finally decided that, yes, this is actually better than all of this other garbage. És észreveszi, hogy ez jobb, mint mindez a többi szemét. So, it's important in the sense that it really starts to define that we're actually going to where we're headed. Fontos abban a tekintetben, hogy igazából arra megyünk, amerre tartani akarunk. Last week's lengthy class, I was talking about Srimati Radharani. A múlt heti hosszú leckén Srimati Radharaniról beszéltem. And Gaudiya Vaishnava's perfection means spontaneous, loving, devotional service. És a Gaudiya Vaishnava tökéletesség az a spontán, szerető odaadó szolgálatot jelenti. So if you want to attain spontaneous, loving, devotional service, you have to be practicing spontaneous devotional service. Hogyha el akarod érni a spontán, szerető odaadó szolgálatot, ahhoz spontán odaadó szolgálatot kell You gyakorolni. can't be practicing regulated devotional service and all of a sudden pop into Goloka Vrindavan. Nem lehet szabályozott odaadó szolgálatot végezni, és aztán hirtelen csak így beugrani Vrindában. So remember, we've spoke about that quite a bit, is that the sadhan and the sadhya have to correspond. Erről már elég sokat beszéltünk, hogy a szádanának és a szádjának illeszkednie kell egymáshoz. According to the type of practice that you do, you get that type of attainment. Amilyen fajta gyakorlatot végzel, olyan fajta eredményt fogsz kapni. So, but up until here, De it's all idáig regulated. ez szabályozott. Nishta means a devotee has control over his mind, Nista azt jelenti, hogy egy bakta uralja az elméjét, but he has a control similar to that of a yogi. de úgy, mint ahogy egy jogi, By discipline, fegyelem által. he's able to achieve that.
fegyelem által And tudja ezt that elérni. for him that discipline comes from the strength of his sadhana. És ez a fegyelemre való képesség, ez a szádanából jön. And that's why we emphasize sadhana so much, because you cannot attain this unless you have the spiritual strength. Ezért hangsúlyozzuk annyira a szádanát, mert ezt nem lehet elérni lelki erő nélkül. So then, we constantly keep struggling. És akkor folyamatosan küzdünk. Yes. So, Nishta, and this spontaneity now starts to manifest in our sadhana. És ez a spontaneitás elkezd megnyilvánulni a szádanánkban. And at here it really it shows. Itt igazából már látszik. And here it becomes more intense. Itt pedig még intenzívebbé válik. And this is where this presentation becomes difficult for me. És itt válik számomra nehézé ez az előadás. Because there are unlimited variables. Mert határtalan a változó. And I can't say it's like this. És nem tudom azt mondani, hogy így van. So here we have Vaidhi Bhakti. Itt van a Vaidhi Bhakti. And here we don't have Raga Bhakti. We are starting to naturally awaken certain elements of natural attachment. Itt nincs még rág, de elkezd felébredni bennünk a természetes ragaszkodásnak bizonyos elemei. Elkezdenek felébredni. Now, it may be that some devotees, very rare devotees, lehet, hogy néhány bakta, nagyon ritka bakták, I haven't bumped into any, még nem találkoztam ilyennel, but in theory, there's nothing stopping anyone from having spontaneous attachment at any level. de nincs semmi akadálya annak, hogy bármelyik szinten legyen valakiben ez a spontán Usually odaadás. because it may come from a previous life. Mert jöhet egy előző életből. But in any case, we are regulated devotees. De minden esetre mi szabályozott bakták vagyunk. We practice Vaidhi Mi Bhakti. Vaidhi Bhakti gyakorlunk. And if you look at the emphasis that Srila Prabhupada's weight in terms of practicing regulated devotion, És ha megnézitek, hogy Prabhupád mennyire hangsúlyozta a szabályozott odaadás gyakorlását, then Prabhupada's emphasis was to here, akkor to Prabhupád bhava. eddig hangsúlyozta a báváig. He said the devotees should be practicing Vaidhi to here, Azt mondja, hogy a Vaidhit eddig gyakoroljuk. which means predominantly, Ami azt jelenti, hogy javarészt vagy uralkodóan. because he also defined Ruchi and Asakti. These are stages at which spontaneity starts to awaken. Mert a Ruchit és az Ásaktit is definiálta, és ezek azok a szintek, ahol a spontaneitás elkezd felébredni. On the other hand, if someone does, the degree or the combination of these two things is what is a real variable. Ugyanakkor ennek a kettő dolognak a kombinációja az, ami nagyon változatos tud lenni. It will vary from devotee to devotee. Más lesz az egyik baktában, más a másikban. Because of what Srila Prabhupada had said, Amiatt, amit Srila Prabhupád mondott, because we're in a preaching movement amiatt, hogy egy prédikáló mozgalomban vagyunk, where, sahajaism is such a danger, ahol a szahadzsiaizmus egy nagy veszély, which means people who are full of anarthas want to start talking about spontaneous devotion, ami azt jelenti, hogy olyan személyek, akik teli vannak anartákkal, akarnak spontán odaadásról beszélni. or even if they don't have anarthas, but they still haven't the faintest idea what spontaneous devotion is about. Vagy még ha nincsenek is anartáik, fogalmuk sincs arról, hogy mi a spontán odaadó szolgálat. At least in our line. Legalább a mi vonalunkban. And let me just take a moment here. És egy pillanatra itt hagyjáljak meg. There are many types of Vaidhi Bhakti. Sokféle Vaidhi Bhakti van. This is, you could say, the Gaudiya Vaishnavas Vaidhi Bhakti.
Most itt a Gaudiya Vaisnava Vajdi Bhaktiról van szó. It's different than that practiced by Ramanuja Bhaktas. Ami más, mint amit a Rámánuja bakták gyakorolnak. Different than that practiced by Madhvacharya followers. Más, mint amit Madhvacharya követői gyakorolnak. And what to speak of other Vaishnava societies. Más Vaisnava közösségekről nem is So, beszélve. Vaidhi isn't just one. Here we're always talking about Gaudiya. Itt a Vajdi nem csak egy dolog, de itt mi mindig a Gaudiyáról beszélünk. And there are other lines who also practice spontaneous devotion. És vannak más vonalak, akik a spontán odaadást gyakorolják. Nimbarka Sampradaya practice spontaneous devotion. A Nimbarka Sampradájában gyakorolják To a Radha and spontán Krishna. odaadást. Ráda és Krishna But kapcsolat. it's different. De más. And there are other practitioners of so-called, which may be spontaneous, És vannak más gyakorlók, akik lehet, hogy spontának, but when we say Raganuga de Bhakti, amikor mi azt mondjuk, hogy Rágánuga Bhakti, this is what Rupa Goswami taught. akkor ez az, amit Rupa Goswami Now, tanít. does anything in Kali Yuga work outside of what Rupa Goswami taught? Működik a Kali Jugában valami azon kívül, amit Rupa Goswami tanított? That excellent topic for discussion. Ez egy kiváló téma, amit meg lehet vitatni. I'm not going to get into it. Most nem fogok belemenni. But certainly, based on the type of destination where we want to go, De kétségtelen, hogy az a cél, amit mi el akarunk érni, which is more than back to Godhead, ami több, mint hogy vissza akarunk menni Istenhez. back to Braj, back to Srimati Radharani. Vrajába, Srimati Radharanihoz akarunk visszatérni. So, I only know of one sadhana that gets there, and that's the sadhana that follows Rupa Goswami. Én csak egy szádanát ismerek, ami ezt az eredményt nyújtja, és ez a Rupa Goswami által egy And szádana. one Raganuga sadhana. Egy Ráganuga szádanát. So these develop, they transform. Tehát ezek fejlődnek, transformál, átalakulnak. And if I ever move on and start talking about these, then we'll talk about how these actually transform into spontaneous devotion. És ha valamikor majd tovább lépek, és tényleg beszélünk ezekről, akkor látni fogjuk, hogy hogyan nyilvánul meg a spontán odaadás. So spontaneity develops. Tehát a spontaneitás fejlődik, Okay, so what? és akkor mi van? So, well, because it will change your sadhana. Meg fogja változtatni a It will szádanádat. depend on what, it will change what you read. Meg fogja változtatni azt, hogy mit akarsz olvasni. It will change what you remember. Megváltoztatja, hogy mire emlékszel. So, the degree of spontaneity itself, the degree of taste, ruchi that you develop, it will change that. A spontaneitás mértéke, maga a spontaneitás, az íz, amit kifejlesztesz, az meg fogja ezeket változtatni. And it will also influence the transition to bhava. És befolyásolni fogja a tranzíciót a báváig is. And here, there's only one kind of bhakti, and that's that. Itt csak egyfajta bhakti van ez. At least if we're going here. Legalábbis, hogyha ide akarunk eljutni. If you want to go to Vaikuntha, there's also a bhav for that. Hogyha Vajkuntára akarsz eljutni, annak is van egy bhávája. But here there's one type, and it becomes Rupa Goswami's spontaneous devotional De service, itt csak egyfajta van, és ez Rupa Goswami spontán odaadás. which is, by the way, in Nectar of Devotion or Bhakti Rasamrita Sindhu. Amiről az odaadás nektárjában és a Bhakti Rasamrita Sindhuban tudunk olvasni. So this rag issue, this attachment is there, Tehát van ez a rág kérdés, a ragaszkodás, and in terms of what what to do as taste increases and develops, especially when we get to here, which I will talk about after. és hogy mit csináljunk, amikor fokozódik az íz, főleg amikor eljutunk ide, erről később lesz Then szó. this is the kind of thing that devotees talk to their spiritual masters about. Ez az a téma, amiről a bakták a lelki tanítómesterükkel beszélnek.
Not about my marriage problems, not about my psychological problems, Nem a házassági problémákról, not a about all of pszichológiai these things. problémákról. That is technically not what gurus are really for. Nem erre vannak a guruk. Gurus are really for about how to actually advance in spiritual life. A guruk arra vannak, hogy segítsenek abban, hogy hogyan kell fejlődni a lelki életben. So, but whatever stage, and I should clarify that whatever degree of development is going on in terms of taste, Tisztáznom kell, hogy bármilyen fejlődés is történjen az íz tekintetében, it's always internal. ez mindig belsődleges. I speak to a lot of devotees who get very excited about spontaneous devotional service and they want to do it. Nagyon sok baktával beszélek, akik nagyon izgatottak a spontán odaadással kapcsolatban, és akarják csinálni. If you want to do it, then you can't be doing it. Ha csinálni akarod, akkor nem csinálhatod. Because this is spontaneous, it's natural. Mert ez egy spontán So dolog, you természetes. don't want to do it, either it's happening or it's not. Nem arról van szó, hogy én ezt akarom csinálni, And vagy it történik, happens. vagy nem. It happens when we follow Siksastakam És akkor történik, ha követjük Siksastakam. and when we read Prabhupada's books. És ha olvassuk But Prabhupád Rupa könyveit. Goswami says, externally everything remains all the way. De all Rupa the way Goswami down. azt mondja, hogy külsődlegesen minden folytatódik végig. In terms of conduct, externally it's always the same. A külsődleges viselkedés szempontjából semmi nem It's változik. just the internal development is different. Belül változnak And it dolgok. specifically manifests in terms of what you're thinking about. És főleg abban nyilvánul meg, hogy mit gondolsz. Naturally, Természetesen mit gondolsz. without necessarily effort. Erőfeszítés Although, of nélkül. course, it's always good to have an effort as what you're thinking about as well. Persze mindig jó erőfeszítést tenni Especially abban, hogy mire gondolsz. When we want to get away from undesirable things. Főleg amikor meg akarunk szabadulni nem kívánatos dolgoktól. But when I'm making an effort to get away from undesirable things by thinking about desirable things, Amikor erőfeszítést teszek arra, hogy megszabaduljak a nem kívánatos dolgoktól azáltal, hogy kívánatos dolgokra gondolok, then I'm here. akkor itt tartok. Here, it's coming naturally. Itt természetesen jön. And here, you have trouble thinking about other things. És itt már nehézséget okoz az, In hogy other más words, dolgokra gondolj. non-spiritual things. Vagyis nem lelki dolgokra. It becomes an obsession. Megszállott lesz az ember. So it's a very interesting dynamic. Nagyon érdekes a dinamika. Lo and behold, we're at the fifth excellence. Lássátok, eljutottunk az 5. kiválóságba. But I will come to a Sakti after Az Ásaktira majd még visszatérek, because of its importance in terms of being such a transitional state. mert nagyon fontos amiatt, hogy ez a szint igazából a tranzíció szintje. So we talked about it, Vidyavadhu Jivanam. Beszéltünk róla a Vidyávadhu Jivanam kapcsán. Anyway, the fifth excellence, in other words, what is it that Nam Sankirtan does? Az 5. kiválóságot nézve, mi az, amit a Náma Sankirtan eredményez? It awakens bhava. Felébreszti a bávát. So by chanting Hare Krishna, we have gotten rid of anarthas. A Hare Krishna éneklésének segítségével megszabadultunk az anartáktól. Chanting Hare Krishna allows us to be fixed in devotion. A Hare Krishna éneklése lehetővé teszi, hogy szilárdak legyünk az odaadásban. It gives us a real taste for Igazi spiritual ízt ad life, a lelki életben, and it makes us attached to Krishna. és felébreszti bennünk a ragaszkodást Krishna felé. In Prabhupada's words, mad after Krishna. Prabhupád szavaival élve megőrülünk We Krishnáért. should be mad after Krishna. Meg kell őrülnünk And then it gives Krishnáért. you bhava. És aztán jön a báva. It gives us bhav, and this is what our real goal in terms of what are we trying to attain in this life. És ez a báva az igazából a célunk, amit el akarunk érni ebben az életben. So, Anandam Buddhi Vardhanam, it expands the ocean of bliss. A boldogság óceánját kibővíti, kiterjeszti. And I'll let you just
think about that for a second, expanding the ocean of bliss. És gondolkodjatok el ezen egy picit, hogy bővül a boldogság óceánja. But I want to take a step back and complete with a Sakti, De egyet vissza akarok lépni, és be akarom fejezni az ászaktit, which I mentioned was extremely important for us because you're almost there. Említettem, hogy ez nagyon fontos a számunkra, mert már majdnem ott vagy. At least your sadhana has almost borne its fruit. Vagyis a szádhanád már majdnem meghozta a gyümölcsét. So it's very exciting. Nagyon izgalmas. And here, actually both of these things here are attachment. És itt igazából mindez a két dolog ragaszkodás. Attachment to chanting and attachment to Krishna. Ragaszkodás az énekléshez, illetve ragaszkodás Krishnához. But here the attachment to chanting is greater than to attachment to Krishna. Itt az énekléshez való ragaszkodás erősebb, mint a Krishnához való ragaszkodás. And here the attachment to Krishna becomes more. Itt pedig a Krishnához való ragaszkodás lesz az erősebb. Comes in the balance. Így a mérlegen. So that, and it becomes spontaneous. És spontánná válik. And the way that, parents know what spontaneous means, and the way that you naturally think of your children, it becomes like that of Krishna. És a szülők tudják, hogy mit jelent ez, hogy spontán. Amilyen spontán a gyerekekre tudnak gondolni, így gondolni Krishnára. But because, issues with children are always beset with problems. De a gyerekekkel kapcsolatos dolgok mindig problémásak is. So there's a lot of suffering involved. Ezért sok szenvedéssel is jár. Here, thinking about this child, just even when he does bad things, just increases things more and more. Itt, hogyha erre a gyerekre gondolunk, akkor még hogyha rossz dolgokat csinál, akkor is csak így fokozza és fokozza az örömet. If he lies, you like it. Ha hazudik, szereted. If he steals, you like it. Ha lop, szereted. If he kills demons, you like Ha it. démonokat öl, akkor is szereted. So whatever he does, you like it. Bármit csinál, It's szereted. very magical experience. Nagyon varázslatos tapasztalat. So, and one thing that happens is that a devotee starts to have a very intuition for his spiritual form. És az egyik dolog, ami történik, hogy a baktában megjelenik egy intuíció a lelki formájával kapcsolatban. In Chaitanya Charitamrita, in one purport, Srila Prabhupada sort of writes the following thing. A Chaitanya Charitamrita egyik magyarázatában Prabhupada következőket írja. And now he goes through the stages. Végigmegy a szinteken. After initiation, he says, after initiation, when one follows the regulative principles of devotional service, one becomes free of all unwanted things. Azt mondja, hogy avatás után, amikor az ember követi az odaadó szolgálat szabályozó elveit, megszabadul minden nem kívánatos dologtól. In this way, one becomes firmly fixed and gradually develops a taste for devotional service. Így rendíthetetlenül szilárd lesz, és fokozatosan kedvet kap az odaadó szolgálathoz. Note, Prabhupada very rarely gets into using Sanskrit terms. Prabhupada nagyon ritkán megy bele abba, hogy szanszkrit szavakat használ. But now he talked about anartha viriti, now nishta. De most már hogy itt, és most eddig az anartha nivritről volt szó, aztán a nistáról. And gradually develops a taste for devotional service, ruchi. Minél jobban növekszik ez az íz, The more taste grows, the more one desires to render service to the Lord. Minél jobban növekszik ez az íz, az ember annál jobban vágyik arra, hogy szolgálja az Urat. Now Prabhupada is saying the more taste grows, then you transit into here. Most Prabhupada azt mondja, hogy minél jobban nő az íz, annál inkább eljutsz ide. And now this was the part that I wanted to highlight for you. És most jön az a rész, amit ki akartam emelni nektek. Prabhupada says, in this way, Prabhupada azt mondja, hogy így módon one becomes attached to a particular mellow ragaszkozni kezd az Úr szolgálatában egy bizonyos ízhez. in the Lord's service. Az Úr szolgálatában, elmondtam. Shantadasya Sakya Vatsalya or Madhurya.
As a result of such attachment, ragaszkodás eredményeképpen bhava develops. fejlődik ki a bhava. So here Srila Prabhupada says, in this way, when one comes to a sakti, one starts to develop a attraction. He says one becomes attached to a particular mellow. Itt Srila Prabhupada azt mondja, hogy amikor valaki elér az ászakti szintjéhez, akkor egy bizonyos ízhez fog ragaszkodni. And once he becomes attached, then he develops bhava. És amikor már ragaszkodik, akkor kifejleszti a bhava. And then Prabhupada continues. És aztán folytatja. Bhava bhakti is the platform of purified goodness. A bhava bhakti a megtisztult jóság szintje. So Krishna consciousness really starts to fructify by the grace of the name when we're coming to this stage. Tehát a Krishna tudatban a gyümölcs ezen a szinten kezd megjelenni. And A név kegyéből. oh, okay, I just saw this number 6, I couldn't figure out how all of a sudden we went to 6. So, and therefore we enter into this realm of Ananda Buddhi Vardhanam. Tehát így belépünk az Ánandám Buddhi Vardhanam világába. Okay, someone gets a plate of Mahaprasadam who can quote me another verse that besides Manjari, who's got my notes, which has the same phrase in it, Anandam Buddhi Vardhanam. Egy tálca Mahaprasadamot kap az a bakta, aki tud idézni egy verset, a Manjárin kívül, akinek megvannak a jegyzeteim, amiben szerepel ez a kifejezés, hogy Ánandám Buddhi Vardhanam. And it's not a Bhagavatam verse, although it's one that Srila Prabhupada sort of quotes. Nem egy Bhagavatam vers, Srila Prabhupada úgy idézi. But not so often. De nem olyan gyakran. So rather than waiting for an answer, ahelyett, hogy várnám, hogy mi a and válasz. we will take the plate of Mahaprasadam for lunch. Elfogadom a tálca Mahaprasadamot. Because I've got the verse. Mert én tudom a verset. Nekem van meg. Shri Gauranga Gunana Varnana Vido Shadha Samridhan Vito Papo Tapta Nikrintano Tanubritam Govinda Ganamritai Anandam Buddhi Vardhanaika Nipano. Tudjátok? Okay, well, two of them. You can split a plate between them. Ők ketten eloszthatják. So Anandam Buddhi Vardhanaika Nipano. This is Sad Goswami Astaka. Ez a Sad Goswami Astaka. And here we're hearing about the qualities of Goswamis. Itt a Goswami tulajdonságairól hallunk. And here Srinivasacharya is offering his obeisances to 6 Goswamis, Srinivasacharya ajánlja a hódolatát a 6 Goswaminak, who are very much enriched in understanding of Lord Chaitanya and who are thus expert in narrating his transcendental qualities. They can purify all conditioned souls from the reactions of their sinful activities by pouring upon them the transcendental song about Govinda. As such, they are very expert in increasing the limits of the ocean of transcendental bliss. And they are the saviors of the living entities from the devouring mouth of liberation. Akik mindenkinél jobban megértik az Úr Chaitanyát, és ezért ékes szólóan tudnak mesélni transzcendentális tulajdonságairól, az összes feltételekhez kötött lelket képesek megtisztítani bűnös tetteik visszahatásaitól, a Govindáról szóló transzcendentális dalok záporával, és folyvást növelik hát a transzcendentális boldogság óceánját, és megmentik a lelkeket a személytelen felszabadulás mindent elnyelő torkából. Anandam Buddhi Vardhanam. Anandam Buddhi Vardhanaika Nipuno. So, Ananda, everyone knows what this word Ananda means. Mindenki tudja, hogy mit jelent az Ananda szó. It's what we are. Ez az, ami Or vagyunk. at least it's a part of what we are. Legalább része annak, ami Part of vagyunk. what we're made up of. Amiből állunk. Sripati, mi történt a sátorral, hogy ott meg van szakadva? De eredetileg így volt? De valaki csinálta?
Oké. Hát amikor mi ellopunk 4 darab fát, akkor egy nagy internet kaland lesz belőle, és akkor itt ez több mint 20 000 forint. Okay, that was also not for public consumption. Ez se nektek szól. I'm just looking at a tear in the tent back there. Csak egy szakadást nézek a sátorban hátul. So it's our nature, Sat, Chit, Ananda. Tehát ez a természetünk, Sat, Chit, Ananda. We're made up of that. Ebből vagyunk. In the same way that everything is made up of certain solids and water and air. Mint ahogy minden bizonyos szilárd, folyékony és levegőszerű elemekből áll. But this Ananda is different than what we experience. De ez az Ananda más, mint amit mi tapasztalunk. So Bhagavad Gita Krishna says, Shushukam kartum avyayam. A Bhagavad Gitában Krishna említi ezt. He talks about sukha. Sukha means happiness. Ő beszél a szukháról, ami a boldogság. This is no longer happiness. Ez most már nem boldogság. And that is because, and we'll leave this for a later time, És ezt későbbre hagyjuk. is that something very wonderful happened here. Itt egy nagyon csodálatos dolog történt. And that is that the devotee became liberated. Ami az, hogy a bakta felszabadult. He is free from the influence of matter. Nincs az anyag hatása alatt. You really become a pure devotee. Igazából tiszta bakta lett. Pure devotee by attainment. Az eredmény, elérte az eredményt. So this Bhava Bhakti is a real different world than the one that we live in. Ez a Bhava Bhakti már egy más világ, mint amiben élünk. Externally, the devotees look the same. Külsődlegesen a bakták ugyanúgy néznek ki. Internally, they live in different worlds. De belül más világban This élnek. is now the world of transcendence, Ez a which is transzcendens világa, free from the modes of material nature. ami mentes a kötőerőktől. It requires, and we spoke about this some time back, it really requires grace. És erről már beszéltünk, hogy ehhez igazából kegyre van It szükség. requires Krishna's mercy. Krishna kegyére. Krishna gives you admittance. Krishna adja a belépés lehetőségét. You make your journey, Utazol idáig, you come to the door, eléred az ajtót, knock on the door. kopogsz. Keep knocking. Csak kopogj tovább. Don't stop. Ne hagyd abba. But they open it from the inside. De belülről nyitják ki. You don't have the key. Nálad nincs kulcs. So it requires opening. And when it's open, then you come in and you come into your home. You're going home. És amikor megnyílik, akkor belépsz és otthon vagy, hazaérsz. So Ananda is, it allows, the holy name, Nam Sankirtan, allows devotees to taste bliss. Tehát ez az Ananda azt jelenti, hogy a szent név lehetővé teszi, hogy a bakta megízlelje a gyönyört. Maybe we taste the shadow of this when we have kirtan or anything, but this is a different type. Lehet, hogy ennek az árnyékát megtiszteljük kirtan közben, vagy máskor, de ez másfajta. It's different because of its intensity. Más az intenzitása miatt. It's different because of the quality of its taste. Más az íz minősége miatt. It's different. Más. So, and there are reasons why it's different. És van oka annak, hogy miért más. Of course, the main reason is that it's actually the pure spiritual experience. És persze a fő ok az, hogy ez egy tiszta lelki tapasztalat. This is Shuddha Sattva. It is not Sattva Gun, but it is Shuddha Sattva. Ez már nem a Sattva guna, hanem a Shuddha This Sattva. is above. Sattvam Vishuddham Vasudeva Shabditam. The Sattva Gun, the Shuddha Sattva and Vishuddha Sattva. Van Sattva, Vishuddha Sattva, van Sattva, Shuddha Sattva és Vishuddha Sattva. Sattva Gun is being in the mode of goodness. A Sattva guna az, amikor a jóság kötőereje Shuddha alatt állunk. Sattva is being transcendental here in the material A world. Shuddha Sattva, amikor transzcendentális szinten állunk itt az anyagi világban. And Vishuddha Sattva is
being in the spiritual world. Visuddha-sattva pedig, amikor a lelki világban vagyunk. There's no touch of matter. Az anyag nem érinti. Here, you're not affected by matter, but it's everywhere. Van, hogy itt nincs hatással rád az anyag, de körülvesz. And you don't have to compromise the internal and the external. És nem kell kompromittálni a belsőt a külső miatt. Well, one thing that becomes a udipan or a cause of this bliss Ennek a gyönyörnek az egyik uddipanya vagy oka, is that earlier at a sakti there was this intuition of identity. az, hogy korábban az ászaktinál ott volt az identitásunk intuíciója. This becomes a reality. És itt ez valóságá válik. Swarup Shakti, Swarup Siddhi. Ez a Svarupa Siddhi. So, was this intuition right or not? Helyes volt ez az intuíció? Well, you find out when you come here. Majd itt meglátod, amikor eljutsz ide. Most likely, it will be. Nagy valószínűség szerint igen. If one is practicing properly, Ha valaki megfelelően gyakorol, if one has proper spiritual guidance. és megfelelő lelki útmutatást kap. So then when he comes here, then the spiritual identity becomes clear, at least in terms of, yes, that is me. Itt, amikor eljut ide az ember, akkor a lelki identitása legalább tiszta abban a szempontból, hogy igen, én ez vagyok. The details of what I am are not clear. De a részletei annak, hogy ki vagyok, még nem nyilvánulnak. That becomes clear later here. Az később majd itt nyilvánul. But it becomes very clear, yes, I'm a cowherd boy. De nagyon tiszta az, hogy igen, én egy tehénpásztor fiú vagyok. And perhaps this is my name also. És lehet, hogy még azt is tudom, hogy mi a nevem. So it becomes a cause of bliss, just this. Finally, we actually really know who we are. Tehát ez a gyönyör oka, hogy végre tudjuk, hogy kik vagyunk. Here we are, we say, we're devotees. Itt azt mondjuk, hogy bakták vagyunk. But we don't know exactly which devotee am I. De nem tudjuk, hogy én igazából melyik bakta Well, vagyok. I know I got this name and this is what my body looks like, but what do I really look like? Itt már tudom, hogy mi a nevem, és hogy néz ki a testem, de igazából hogy nézek ki. So, and of course, the nature of the devotion is such that if even in the mode of goodness, attachment for Krishna is obsessive, what is it like here? De az odaadás természete olyan, hogy itt még, hogyha ilyen megszállottak is vagyunk ezen a szinten, akkor itt vajon mi lesz a természete? So here it becomes like maddening, practically. Itt igazából őrjítő. So therefore it's called ecstatic devotion. Ezért úgy nevezik, hogy extatikus odaadás. And the result of that madness or obsession is that one becomes ecstatic. Ennek az őrültségnek és megszállottságnak az eredménye az, hogy az ember extázisban. And although this is called always the bud of prema, És ha bár ezt mindig a préma bimbójának nevezik, anandambudhi vardhanam, but it's ambudhi, it's an ocean already. de ez már egy ambudhi, már egy óceán. By compared to where we've been, which is like a drop of water, Ha összevetjük azzal, ahol mi voltunk, ahol egy csepp víz van, now this is an ocean. most már ez egy óceán. So it's like maybe you go to the ocean and you start walking, but in the beginning the water is still shallow. Mint amikor elmész az óceánhoz, és akkor kezdesz bemenni, de először még sekély a víz. It's ocean, but it's not the Marina Trench. Egy óceán, de először még csak, nem tudom, sekély. You know Marina Trench? It's the deepest part, Marianna árok, elnézést. deepest spot in the ocean. Legmélyebb pont az óceánban. So, in other words, the experience is endless. Tehát a tapasztalat az végtelen. We have spiritual experiences, Vannak lelki tapasztalataink, but they end. de véget érnek.
the good thing is the memory stays. A jó dolog az, hogy az emlékük megmarad. But they end because we're still in the material world. De véget érnek, mert még az anyagi világban So things vagyunk. have a beginning and they have an end. Van eleje és vége. But here it doesn't end. De itt nincs vége. It's just Anandambudhi, it's just an ocean of bliss. Ez a gyönyör óceánja. And you just keep going and going and going. És csak mész és mész és mész. And of course, who is revealing this Anandambudhi Vardhanam? És ki az, aki feltárja ezt? Krishna's name. Krishna neve. So it's the holy name, and the more you chant, the more the ecstasy grows. És ez Krishna neve, és minél többet énekelsz, az szerint fokozódik az extázis. Okay, I could get into two different aspects of devotional service. Itt beszélhetnék az odaadó szolgálat két különböző aspektusáról. And one is called Chestarup, Az egyiket úgy hívják, hogy Cheshtarupa, and the other one is called Bhavarup. a másikat pedig úgy, hogy Bhavarupa. So, Chestarup means that you do physical activities. Cheshtarupa azt jelenti, hogy fizikai tetteket végzel. By physical activities, we awaken bhakti. Fizikai cselekedetek végzésével felébresztjük a baktit. For instance, we chant Hare Krishna by making an effort to do so. Például énekeljük a Hare Krishnát azáltal, hogy erőfeszítést teszünk rá. We may not have a desire to do so, but we do it anyway. Lehet, hogy nincs rá vágyunk, de akkor is csináljuk. So, Chestarupa. Ez a Cheshtarupa. And the devotional activity, devotional practice is caused by some physical effort. És az odaadó cselekedetet valamilyen fizikai erőfeszítés okozza. Bhavarupa means, now here bhava doesn't mean this bhava. És itt, amikor a Bhavarupáról beszélünk, az nem ezt a bhávát This just jelenti. means emotion. Ez csak azt jelenti, hogy érzelem. Bhavarupa means that when the emotion, when one has a spiritual emotion, that becomes the impetus to chant Hare Krishna. Bhavarupa azt jelenti, hogy van egy érzelem, ami ösztönzi az éneklést. Now, sometimes we experience that. És néha tapasztaljuk ezt. When we really start to get a real taste for chanting, Amikor igazából kezdünk ízt kapni a dzsapázáshoz, either it's in a big egy kirtan nagy or kirtan közben, sometime, vagy then valamikor, we start chanting not because we have to chant, akkor nem azért éneklünk, mert kell, although there's still always some people standing on the side of the kirtan, you got to push in, mindig vannak, akik állnak a kirtan szélén, akiket be kell lökni, mostly men. főleg férfiak. But the experience makes us chant. De a tapasztalat késztet az éneklésre. And you've all had experience of that. Mindannyian Is that voltak ilyen now tapasztalatok. you're really doing something because it feels so good. Most azért csinálsz valamit, mert annyira jó érzés. So, at this stage of devotion, bhava, Az odaadásnak ezen a szintjén, a báva szinten, then it's called ecstatic devotion because the activities are all driven by what you're feeling. ezt extatikus odaadásnak nevezik, mert minden cselekedetet az ösztönzi, amit érzel. There's no question of duty here. Itt már nincs szó I have to kötelességtudatról, do it. hogy nekem ezt kell csinálnom. It's all coming. So Mind csak úgy jön belőle. whereas here the activities are to greater or lesser degrees driven, the devotional activity or chanting is done by effort. Here it's done as a result of emotion. Míg itt, ezeken a szinteken az erőfeszítés által végzed az odaadó cselekedeteket, itt az odaadás ösztönzi. And not only is it an ocean, but vardhanam. És ez nem csak, hogy egy óceán, hanem vardhanam, And it's also expanding. ami kiterjed. And, you know, if you can go to sleep,
Ha el tudsz aludni, and when you get up in the morning, then the ecstatic experience is even further increased. amikor felébredsz reggel, akkor csak még nagyobb az extatikus élmény. And it has to expand because it's expanding to prema. És kell, hogy fokozódjon, mert fokozódik a prémáig. And that's what the expansion is. Ez a kiterjedése. So it has one price. Tehát van egy ára. I'm saying one of many. Azt mondom, hogy egy sok közül. Rupa Goswami is saying, Tatra lolya molya mekalam. One is your main price for this is? Mert Rupa Goswami azt mondja, hogy ez egy fő ára ennek. You have to want it. Kell akarnod. If you don't want it, you'll never get it. Ha nem akarod, sosem fogod It will megkapni. not happen by Nem accident. fog történni véletlenül. You have to become as mad for this as you are mad for Krishna. Annyira meg kell örülni ezért, mint amennyire megörülsz Krishnáért. And if you want it, then it'll come. És ha akarod, akkor jönni fog. So, but that wasn't the one that I wanted to mention. De én nem ezt akartam említeni, mint árat. And it's something that we talked about. Hanem egy másik dolgot, amiről beszéltünk már. Another seminar. Az előző szemináriumban. And the price of this is full surrender. Ennek az ára a teljes meghódolás. Here, you have to be fully surrendered to get here. Itt teljesen meg kell hódolnod ahhoz, hogy eljuss ide. Okay, you can learn the process of surrender. Tanulhatod a meghódolás folyamatát. Because we talked about it being a process. Beszéltünk róla, hogy ez egy folyamat. But if Krishna is going to give himself, De ha Krishna fogja adni magát, you have to have given yourself. neked is adnod kell magad. First. Először. Because he doesn't trust us. Mert ő nem bízik bennünk. And he's got reason for it. És jó oka van rá. So you give yourself first. Tehát te add magad először, And then he'll give himself completely. és akkor ő fogja magát adni Of course, teljesen. Krishna is always giving of himself, Persze Krishna mindig ad magából, but only part of himself. de csak egy részét adja He's magának. not giving all of himself. Nem adja magát teljesen. But with this, it means he's giving, you know, it's like, well, the nice example is the elephant goad. Itt ugye a szép példa az az elefánthajtóbot. So, you know, when you have the goad, you control the elephant. Hogyha nálad van az elefánthajtóbot, akkor tudod irányítani az So elefántot. this controls Krishna. Ez irányítja But Krisnát. first, you have to surrender. De először meg kell hódolnod. Okay, so summarizing on the fifth excellence Tehát összefoglalva az 5. of Nam kiválóságot, Sankirtan, it awakens bhava. a Náma Sankirtanban ez felébreszti a bábát. It gives bliss. Gyönyört nyújt. Well, it's the same thing, but it gives us sort of an increasing bliss. És egyre fokozódó gyönyört nyújt. Now, devotees at this stage are often known as ekanta bhaktas, Ezen a szinten a baktákat gyakran úgy nevezik, hogy ékánta bakták. which means that eka, they only know one thing. For them, there's just Krishna. Ami azt jelenti, hogy éka csak egy dolgot ismernek, Krisnát. And there's a verse, there's a verse here by Gajendra. És van egy vers itt Gajendrától. And he's defining what a ekanta bhakta Ő is. definiálja, hogy mi is egy ékánta bakta. He says, unalloyed devotees who have no desire other than to serve the Lord, worship Him in full surrender, and always hear and chant about His activities, which are most wonderful and auspicious. Thus they always merge in an ocean of transcendental bliss. Such devotees never ask the Lord for any benediction. Ezt mondja, hogy a tiszta bakták, akik semmi másra nem vágynak, mint hogy az Urat szolgálhassák, tökéletesen meghódolva imádják őt. Örökké rendkívül csodálatos és áldásos tetteiről hallanak és beszélnek, és mindig a transzcendentális gyönyör óceánjába merülnek. Az ilyen bakták sohasem kérnek az Úrtól semmilyen áldást. That's half the shloka. Ez a sloka fele, And then there's the other half. aztán jön a következő fele. And Gajendra says, but I'm not like one of those devotees. És azt mondja Gajendra, hogy de én nem vagyok ilyen bakta. Therefore you have to save me.
Ezért meg kell, hogy ments engem. So they have no material desire. De nincs anyagi vágy. They're fully surrendered. Teljesen meghódoltak. All they want to do is just to please Krishna. És csak arra vágynak, hogy elégedetté tegyék They don't Krisnát. care about anybody else, Nem anything törődnek else. semmi mással, senki mással. You know, Bhaktivinoda Thakur with his huge family, Bhaktivinoda Thakurnak nagy-nagy családja volt. 11 children, right? 13. Huh? 13 children. 13 gyereke volt. He said, help me spread Krishna consciousness or pack your bags and get out. Azt mondta, hogy vagy segítetek abban, hogy a 13 gyereke volt Bhaktivinoda Thakurnak, hogy vagy segítetek abban, hogy terjesszem a Krishna tudatot, vagy csomagoljatok és menjetek. So, only desire is to serve Krishna. Az egyetlen vágy, hogy szolgálja Krisnát. And it has clarity of Swarup. És megnyilvánul, tiszta már a Swarup. Not complete, but there's clarity. Nem teljesen, de már van. And that very much directs what someone is going to hear and think Valamennyi and chant. világosság ezzel kapcsolatban, és ez irányítja, hogy valaki mit fog hallani, énekelni, mire emlékszik. Cowherd boys hear about Krishna and the cowherd boys, gopis with Krishna and the gopis, and so on. A tehénpásztor fiúk arról hallanak, amikor Krishna a tehénpásztor fiúkkal van, a gópik arról, amikor Krishna a gópikkal van. And it brings you to the doorstep of prema. És elhoz a préma küszöbére. And for better or worse, És jobb vagy rosszabb, I stumbled across this statement of Vishwanath Chakravarti Thakur. tehát hogy lehet így is nézni, és úgy is, belebotlottam Vishwanath Chakravarti Thakur egy kijelentésébe. He says, for Bhava Bhakta, Krishna has a law. Azt mondja, hogy a Bhava Bhakta számára Krishnának van egy törvény. His practice A gyakorlata is that he reveals himself only once. az, hogy csak egyszer nyilvánítja meg magát. That means this is Swarup Darshan. Ez ugye azt jelenti, hogy ez a Swarupa darsanya Krishnának. Thinking about Krishna, etc., and Krishna manifesting in the mind is one thing, but Krishna Tehát az, appearing... hogy Krishnára gondolunk, vagy Krishna megnyilvánul az elménkben, az egy dolog, de az, hogy Krishna megjelenik előttünk, az egy másik. I didn't know whether that was encouraging when I first read it. Nem tudtam, hogy ez bátorító-e, amikor először olvastam. Okay. And the very important thing, as I mentioned here, is that devotees who practice regulated devotion, És egy nagyon fontos dolog, amit itt említettem, hogy a bakták, akik szabályozott odaadást gyakorolnak, and they may be, I don't know, just in theory, 90% regulated, or they may be 50% regulated. és lehet, hogy valaki 90%-ban szabályozott bakta, valaki 50%-ban. By the purity of their practice, A gyakorlatuk tisztasága által, and by Krishna's mercy, és Krishna kegyéből they come here. eljönnek ide. At this stage, then Srila Prabhupada writes, then you practice spontaneous devotional service. És Srila Prabhupada írja, hogy ezen a szinten gyakorlod a spontán odaadó szolgálatot. Now there may be devotees who are already practicing here more actively, Lehetnek olyan bakták, akik már itt is aktívabban gyakorolják, to greater or lesser degrees, or maybe they're very advanced and have full raga, they really have lobha, greed. vagy többé, vagy kevésbé, vagy lehet, hogy nagyon fejlettek, és már teljes ez a lóbha, vagy ez a mohóság bennük. And of course they will then also be practicing, their bhava becomes spontaneous. És persze az ő bávájuk is spontán lesz. And the regulated devotees will also become spontaneous devotees. És a szabályozott baktákból is spontán bakta lesz. Rupa Goswami Bhaktivinoda Thakur explains that those who are regulated devotees, they will need guidance. Rupa Goswami és Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy a szabályozott baktáknak útmutatásra lesz szüksége. I mean, generally you still need guru at this stage. Általában még mindig kell guru ezen a szinten. And their spontaneity will be a little weaker. És az ő spontaneitásuk egy kicsit gyengébb lesz.
than those who were already practicing in sadhana bhakti. Mint azoknak, akik már a sadhana bhaktin belül is gyakorolják. As things pick up, as prema manifests, then everything becomes sort of equalized. Ahogy a préma megnyilvánul, úgy minden kiegyenlítődik. But I think they use the word crippled. Well, Prabhupada uses the word crippled, that this regulation sort of cripples spontaneity. Prabhupád használja ezt a kifejezést, hogy ez a szabályozottság, ez így megbénítja a spontaneitást. Okay, so now let's move along. As usual, we're late. Menjünk tovább, szokás szerint késésben vagyunk. So let's move on to the sixth excellence. Nézzük a 6. kiválóságot. And because the sixth and seventh all talk about prema bhakti, so I'll be relatively short. Mivel a 6. és a 7. is a préma bhaktiról szól, relatíve rövid leszek. So, pratipadam purnamrita svadanam enables us to fully taste the nectar for which we are always anxious. Lehetővé teszi, hogy megízleljük azt a nektárt, amire mindig vágytunk. Or it gives a cooling effect to everyone and enables one to taste full nectar at every step. Vagy egy ilyen hűsítő hatás ér mindenkit, és lehetővé teszi, hogy minden lépésnél megízleljük a teljes nektárt. So Nam Sankirtan, the sixth excellence is that it awakens love for Krishna. Tehát a Náma Sankirtan 6. kiválósága, hogy felébreszti a Krishna iránti szeretetet. What was bhav, this inconceivable experience already, ecstatic devotion, now opens up like an opening flower. Tehát ami a bávában egy felfoghatatlan tapasztalat volt, már az is az extázis óceánja, az most kinyílik. And many wonderful things then take place. Sok csodálatos dolog történik. But it is again this cultivation that continues. Megint ott van ez a gyakorlat, vagy ennek a kultiválása. Chanting causes, by chanting we want to cause bhav. Itt azt akarjuk, hogy az éneklés okozza a bávát. Here, chanting is as a result of bhav. Itt az éneklés már a bávának az eredménye. And he wants to bring prema. És azt akarjuk, hogy prémát okozzon. Wants to develop my relationship with Krishna. Akarom fejleszteni a Krishnával való kapcsolatot. Fully qualified to enter into Krishna's pastime. Teljesen képesítettnek lenni, belépni Krishna Now, ketteléseibe. I guess that was one thing that I didn't mention is we want to attain this because amit nem említettem, hogy el akarjuk érni ezt. We want to attain this because this allows us to take birth where Krishna is in the material world. Mert ez lehetővé teszi, hogy megszülessünk az anyagi világban azon a helyen, ahol Krishna jelen van. For sure. Biztosan. Devotees may talk about exceptions. Bakták beszélhetnek kivételekről. I have not invested 50 years of my life to become an exception. Én nem azért fektettem be az életem 50 évét, hogy kivétel legyen. Too much of a risk. Túl nagy a kockázat. So, this will ensure that we take birth where Krishna is in the material world. Ez biztosítani fogja, hogy ott tudjunk megszületni, ahol Krishna van az anyagi világban. Because it's highly unlikely that we will be able to go beyond this stage of devotion. Mert nagyon valószínűtlen, hogy az odaadásnak ezen a szintjén túl tudunk lépni. I mean, there are certain spiritual reasons why it doesn't work. Ennek vannak lelki okai, amiért nem működik. And if you're doing here, you got 100%. És hogyha idáig eljutsz, megvan a 100% on the exam. A vizsgádon. Krishna's exam. Krishna vizsgáján. So, it may be possible that some devotees at this stage. Lehet, hogy valaki már ezen a szinten is eljut oda. But they're exceptional case, and de ez kivételes. Like Krishna wants to do something, Chaitanya Mahaprabhu wants to do something. Who can say? Hogyha Krishna vagy Chaitanya Mahaprabhu akar valamit csinálni, akkor mit mondhatunk? But Lord Chaitanya didn't give us the science of bhakti so that everyone ignores it and tries to become an exception.
De az Úr Chaitanya nem azért adta nekünk a bhakti tudományát, hogy mindenki úgy ne törődjön vele és kivétel legyen. So the whole idea is that in order to come here, Nam Sankirtan has to be mature and developed. És a lényeg az, hogy ahhoz, hogy eljussunk ide, ahhoz a Náma Sankirtannak éretnek és fejletnek kell lennie. And then here you take birth on that planet where Krishna is. És akkor itt megszületsz azon a bolygón, ahol Krishna jelen van. And then here you associate, the gurus become Krishna's eternal associates. És itt a gurujaid Krishna örök társai. Maybe spiritual masters. Lehet, hogy a lelki tanítómestere. And by their different type of, now it's not like this, but part of Krishna's lila association. Akkor már nem így vagyunk ott, hanem Krishna lilájában vagyunk és társaságában. Then prema comes. És akkor jön a préma. How? By hearing about Krishna. Hogyan? A Krishnáról való hallás által. By hearing them chant about Krishna. Ha halljuk, ahogy énekelnek Krishnáról. By your chanting about Krishna, because you have bhava. Ha te énekelsz Krishnáról, már van bávád. So then it comes. És akkor jön. And then when you have prema, then you can start to, and everything matures, then you can enter into Krishna's pastime. És amikor megvan a préma, akkor minden éretté válik, és be tudsz lépni Krishna ketteléseibe. It's a real science. Egy igazi tudomány. So Purna Amrita, so it's the full nectar. Purna Amrita azt jelenti, hogy a teljes nektár. So before we were talking about Ananda. Korábban az Ánandáról beszéltünk. Now this is the full Ananda. Most ez itt a teljes Ánanda. But it's Amrita. De ez Amrita. Ananda means bliss. Ánanda azt jelenti, hogy gyönyör. Amrita is something else. Amrita means nectar. Más, azt jelenti, hogy nektár, nektári gyönyör. So there's bliss and nectar. Van gyönyör, van nektár. I don't know what hierarchy you use the words in. Nem tudom, hogy milyen hierarchiában használjuk a szavakat. But here Lord Chaitanya's usage is that Purnamrita, this is higher than Ananda. De itt Chaitanya Mahaprabhu úgy használja, hogy a Purnamrita az magasabb rendű, mint az Ánanda. And yes, Amrita means it never ends. There's És no igen, death. Amrita azt jelenti, hogy nincs vége, nincs Purnamrita. So this is the last stage of devotional service. Ez az odaadó szolgálat utolsó szintje. It's Purna because it also contains all the 6 qualities of bhakti. Purna, mert a bhaktinak mind a 6 tulajdonsága benne van. Because when you read Nectar of Devotion on the first page, Rupa Goswami lists the 6 symptoms of devotional Mert hogyha service. olvastad az odaadás nektárját, akkor az első oldalon Rupa Goswami felsorolja az odaadó szolgálat 6 jellemzőjét. So the first 2 is that it gives relief from material distress and the beginning of auspiciousness. Az első, hogy az ember megszabadul az anyagi szenvedéstől, és elkezdődik a kedvezőség. And that's sadhana bhakti. És ez a sadhana bhakti. Now the 2 symptoms of bhava bhakti Aztán jön a bhava bhakti 2 szimptomája, puts one into transcendental pleasure, hogy az ember transzcendentális boldogságot tapasztal, but it's rarely achieved. de ritka. So if you remember, I'd mentioned that before. Ha emlékeztek rá, ezt korábban említettem. Bhagavatam verses there is, Van a Bhagavatam vers. you want to become a Brahma? Brahma akarsz lenni? You want a universe? You want anything? Akarod az univerzumot, bármit? So Krishna will give you anything. Krishna bármit megad. And devotee may be tempted with access to all kinds of material opulence. És egy baktát kísérhet mindenféle anyagi gazdagság. Prabhupada said of Jayananda Prabhu initially, well, if he had any material desire, he will go to the heavenly planets. Prabhupada először azt mondta Jayananda Prabhu kapcsán, hogy ha voltak anyagi vágyai, akkor a mennyei bolygókra ment. If you have some, Krishna will give anything. Krishna mindent megad. But if you want this, de ha ezt akarod, Krishna rarely gives it. Krishna ritkán adja. And he only gives it after making you wait for a long, long, long time. És csak azután adja, hogy hosszú ideig várakoztatott. You may have noticed. Észrevehettétek. And then Prema Bhakti has 2 stages. És a Prema Bhaktinak 2 jellemzője van.
they even laugh at this idea of being liberated. Még nevetnek azon a gondolaton is, hogy felszabaduljanak. Don't care, I'm in the material world, I'm in the spiritual world, doesn't Nem matter. érdekli őket. Az anyagi világban vagyok, a lelki világban vagyok. But this is the only way to actually attract Krishna. De ez az egyetlen dolog, ami igazából vonzza Krisnát. Bhava Bhakti, Krishna will show himself to you. A Bhava Bhakti során Krishna megmutatja magát neked. Prema Bhakti, you attract Krishna. A Prema Bhaktiban te vonzod Krisnát. See him more or less on demand. Tehát amikor csak akarod, láthatod. So, therefore it's Purna. It's Ezért complete. Purna, teljes. Purnamrita Svadanam. And it gives Ashvadanam. Purna, Amrita, full nectar, and it gives a great, extraordinary taste. És Ásvádan azt jelenti, hogy rendkívüli ízt nyújt. This is a wonderful phrase Prabhupada uses, the taste for which we are always anxious. Olyan szép ez a kifejezés, amit Prabhupád használ, hogy ez az íz, amire mindig is vágytunk. So we started off, rasa vaisa. Ezzel kezdtük, hogy rasa vaisa. We want rasa, we want taste. Akarunk rasszát, akarunk ízt. It's the taste we're looking for in the material world. Ízt keresünk az anyagi világban. But it always ends up turning sour. De mindig a végén savanyú. We thought it was going to be good, but it Azt ends gondoltuk, up being hogy jó bad. lesz, de rossz lett. And it's the taste that we look for in devotional service. És ízt keresünk az odaadó szolgálatban is. Now at least we're getting something, and if we practice bhakti, we get enough to stay here and progress forward. Most már kapunk valamit, és hogyha gyakoroljuk a bhaktit, akkor kapunk eleget ahhoz, hogy itt maradjunk, és menjünk tovább. But we're looking for that taste. De keressük ezt You az know, from ízt. the very beginning, we tell everybody, yes, it's about getting love of God. Az elejétől fogva ezt mondjuk mindenkinek, hogy ez So, az Isten szeretet elnyeréséről where is szól. that love of God? Hol van ez az Isten So we szeretet? want that taste. Akarjuk ezt az And it's ízt. the same taste we're looking for in Bhava Bhakti. És ugyanezt az ízt keressük a Bhava Bhaktiban. When one attains transcendence, but it's still not complete. Mikor valaki eléri a transzcendens, de még nem Is teljes. this ever over? It's like a Van ennek never vége? ending. It's like one of these libraries. You just keep going through it, and you never get to the end of the story. Mint egy ilyen hatalmas könyvtár, csak lapozol, olvasol, de sose érsz a történet végére. And you come to platform of prema. És akkor elérjük a préma szintjét. And are you ever satisfied with the taste when you get to prema? És van, amikor elégedett vagy az ízzel, amikor eléred a prémát? No. Nem. They said you were going to chant and be happy. Azt mondják, hogy énekelj és boldog leszel. You're constantly in anxiety trying to get more and more taste. De mindig teli vagy aggodalommal, hogy több és több ízt akarsz. And it's because the material taste is so dissatisfying, Vagy mert az anyagi íz annyira nem kielégítő, or on the other side, because the taste of prema is so wonderful that you just can't get enough of it. vagy mert a préma íze annyira csodálatos, hogy sosem elég. But anyway, this is what our souls are looking for. De minden esetre ez az, amit a lélek keres. So pratipadam at every step Tehát pratipada minden lépés. means that it's not like what we experience here. That prema is always there. Ez azt jelenti, hogy ez nem az, amit itt tapasztalunk. Ez a préma, ez mindig ott van. Every step, Minden lépésnél. every minute, every hour, every day, it's increasing. Minden pillanatban, minden órában, minden napban fokozódik. Ever increasing dynamic in the way that everything decreases here. Egy örökké fokozódó dinamika, épp úgy, ahogy itt meg minden csökken. Here's the stand, 5 years from now you got to change the canvas again. Itt van ez a sátor, 5 év múlva le kell cserélni a Everything. The vászont. trees grow, they fall down. A fák nőnek, aztán kidőlnek. Whatever, the whole planet, bhutva praliyate, Az egész it comes to bolygó. an end. So in the way that things deteriorate here, in the same way everything just expands. Ahogy itt minden megsemmisül, ott minden csak fokozódik. There's no such thing as deterioration. Nem létezik ez a dolog, hogy And one reason is because there's no past. És ennek az egyik oka az, hogy nincs múlt, There's just present. csak jelen van. Therefore everything continues to exist Ezért minden továbbra is létezik, because everything's in the present. mert minden a jelenben van. So, and
whether internally or externally, that prema is there. És vagy kívül, vagy belül ez a préma, ez ott van. Pratipadam at every step. And in the material world, such an advanced devotee, he just sees everything. Stavara, Jangamadeki, moving, non-moving, everything just reminds you of Krishna. És Pratipada minden lépésnél a bakta bárhova néz, minden Krishnára emlékezteti. Even the devotee, Prema Bhakta, he sees Kamsa. Oh yeah, he's very important, we really need him. Egy préma bakta, ha meglátja Kamszát, akkor is azt gondolja, hogy ó, ő nagyon fontos rá, nagyon is szükségünk van. If he's not here, Krishna's not going to take birth. Ha nincs itt, akkor Krishna nem fog megszületni. Anyway, why don't you kill the other kids, and so that way Krishna will take birth quicker. Miért nem ölöd meg a többi gyereket, és akkor Krishna gyorsabban meg fog jelenni. So for him, everything is just the death. I mean, no one dies anyway. Számára a halál, hát úgyse hal meg senki, nem számít. So everything that happens in everyone is just part of Krishna's lila. Minden, ami történik, az Krishna lilájának a része. And pratipadam. And it's like the metronome of the spiritual world. És pratipadam, ez olyan, mint a lelki világnak a metronómja. Okay, another plate of Mahaprasadam. Egy másik tálca Mahaprasadam. Shriya Kanta Kanta Paramapurusha Kalpatravo Druma Bhumish Chintamani Gana Mai Toyam Amritam Kata Ganam Natyam Gamam Api Vamsi Priyasaki. Here, Kata Ganam Natyam. Every step is a dance. Itt az áll, hogy minden lépés tánc. Ashvadam, Apitadashvadam, Apicha. Everything is very, very tasty. És minden nagyon ízletes. And Vamsi Priyasaki, and the whole dynamic of the spiritual world is being organized by this prema. És az egész lelki világ dinamikáját ez a préma szervezi. I won't read it. It's long. So. Nem olvasom el, hosszú. Okay. We're 1 minute over. Egy perccel túlmentünk. But I still have to do the last excellence. De még mindig van az utolsó kiválóság. And there's still one caveat with this. Caveat. One. Csapda? Huh? Csapda? Csapda? Shabda. No, well, sort of. Condition. Még mindig van egy feltétel itt. Condition, more like a condition. And that is that this prema is in Vipralamba. Ami az, hogy ez a préma, ez a Vipralambában van. Prema in separation from Krishna. Préma a Krishnától való távollétben. Yes, you can see Krishna. Igen, tudod látni Krishnát. But okay, now you came from Bhava and you're getting into the dynamic of prema. Tehát jöttél a bávából, és most belépsz a préma dinamikájába. So get used to it. This works in this way. It has these two poles. Szokd meg, hogy itt két pólus van. Vipralamba, Sambhoga. Vipralamba és Sambhoga. Separation, meeting. Távollét és együttlét. Sure, you can call Krishna and meet him. Persze, tudod hívni Krishnát, tudsz vele But he találkozni. will disappear De aztán el fog menni. and he'll leave. Elmegy. And that will increase your prema. És ez meg fokozni fogja a prémádat. This is, we were speaking about that. So, and this prema is not really yet so mature. És ez a préma még nem annyira érett. It needs to mix. I mentioned last week, vibhav, anubhav, satvikabhav, and so on, vyabhichari. It needs to mix and mature. Múlt héten említettem, hogy keverednie kell ezekkel a különféle bávákkal, és érnie kell. You've got all your ingredients, Megvannak az összetevők, and you started putting the main things together. elkezdted a fő dolgokat You got összerakni, the subjis in and everything, benn vannak a zöldségek és minden, but you got to put the chants. de kell a csonsz is.
no chance, then it's paka. Ha nincs csonsz, akkor paka. Or no, kacha, excuse me. Kacsa. Okay, then it's kacha. And when you put in the chance, then it becomes paka. És amikor beleteszed a csonszt, akkor lesz paka. So the prema becomes tasty. Tehát a préma ízletes lesz. When it's mixed with these other types of bhavas, Amikor keveredik a különféle bávákkal, and that then enables rasa. és ez lehetővé teszi a rasszát. And when rasa manifests, when your mellow really becomes mature, És amikor a rassza, az íz, az igazából érett lesz, well, that's when you can step into Krishna's pastime. akkor tudsz belépni Krishna Because up kettelésébe. until then, your place is not fully clear. Addig a helyed nem teljesen világos. It's eternal, Örök, but still you have to develop it to get there. de még mindig ki kell fejlesztened So ahhoz, you hogy can odajuss. think about that for a while. Gondolkodjatok el ezen. So that is the sixth excellence of Nam Sankirtan. 6 kiválósága a Náma And Sankirtannak. the seventh is the other side, Sarvatma Snapanam. A 7. a másik oldal, a Sarvatma Snapanam. Bathes the self, completely purifies the self. Fürdeti az önvalót, teljesen megtisztítja az önvalót. Enables us to fully taste the nectar for which we're always anxious. Well, that's there. Sarvatma Snapanam. Excuse me. Sarva Atma Snapanam. Sarva, here is translating for everyone, Szarva, itt úgy van fordítva, hogy Prabhupada's mindenkinek. translation, and Atma Snapanam, the bathing of the self, Az önvaló fürdetése, or actually the showering of the self. vagy a zuhanyzása, az önvaló zuhanyzása. So, what happens when your existence is showered by love? Mi történik, amikor a létedet a szeretet zápora éri? Sarvatma Snapanam. We've gone from Pratitabam Purnamrita Shwadanam now to Sarvatma Snapanam. When that chanting just increases, and it continues. It's like a motor. It just gets increases more and more. Tehát amikor az éneklés olyan, mint egy motor, és csak egyre így erősödik. Now our experience of motors is that you put in energy in order to overcome a certain momentum. Nekünk a tapasztalatunk a motorokról az, hogy befektetünk valamennyi energiát, hogy egyfajta lendületet kapjon. And decrease and immediately it will stop. És hogyha nem tesszük be ezt, akkor megáll. But at most, you got to keep putting in all this energy in order to move along. De mindig kell betenni ezt az energiát ahhoz, hogy menjen tovább. Here, it's just you put in energy and it keeps increasing and increasing and increasing. Itt meg arról van szó, hogy beteszel valamennyi energiát, és onnantól csak így fokozódik, megy So, és megy és megy. in medieval times they had this concept of this perpetual motion machine. Középkorban jött ez az örök mozgó You elképzelés. start it and it will keep moving. Hogy elindítod, és aztán mindig mozdulni fog. And then nowadays they have this free energy machine. És manapság van ez a szabad energia misszió. In other words, that it should just, you get energy and you don't have to put anything in. Vagyis, hogy kapsz energiát, anélkül, hogy be kéne tenned bármit. Here, this is, you're putting in the energy of Nam Sankirtan. Itt befekteted a Náma Sankirtan energiáját. That is giving you energy for more Nam Sankirtan. Ez ad energiát további Náma And it's Sankirtanhoz. increasing your spiritual experience És more fokozza a and more. lelki élményeidet. And so Atma, És így az átma, the senses, the az mind, érzékek, az the elme, az intelligence, the intelligencia, soul, a lélek. everything becomes, we spoke about it, I won't get into it now, this tad atma, or
bhavatma. Már beszéltünk erről, most nem fogok belemenni, ugye van ez a tadátma vagy bhávátma. You put the iron rod into fire. Mikor a vasat beleteszed a tűzbe. And it becomes fire. És tűz lesz. Here, there's no taking out. You put in the rod, that's it. It's gone. Itt nem veszed ki, nem berakod a tűzbe a rudat, és aztán kész. Ott And you become fire. És te leszel a tűz. Completely. Teljesen. And it doesn't go out. És nem alszik ki. In fact, the fire just increases all the time. Sőt, csak egyre fokozódik. So a devotee's whole being becomes transformed by prema. Tehát a préma az ember teljes lényét transformálja. And this is what we're made of. És ebből vagyunk. It's just taken this long to actually get rid of all of that covering of matter and false ego. Eddig tartott, hogy megszabaduljunk mindettől a befedettségtől és hamiséntől. To just get back to what we actually are. Hogy visszajussunk oda, amik valójában vagyunk. So it just transforms, prema again transforms us to who we really are. Tehát a préma igazából átváltoztat bennünket azzá, akik valójában vagyunk. In one thing it's a really big thing. Egy szempontból ez egy igazán nagy In dolog. another it's not a big És thing. egy másik szempontból egyáltalán nem nagy dolog. That's the way things were Így voltak a dolgok some time ago. valamikor. Now we've just finally come full circle. Csak végre körbeértünk. So one is really purified. Az ember igazából megtisztul. And you become a real pure És devotee. egy igazi tiszta bakta. That's called being a pure devotee. And snapanam, as I mentioned, it's a shower. És hogy említettem, a snapanam az egy zuhany, vagy egy zápor. And up to now we just keep talking about ourselves. És mostanáig magunkról volt szó. But in this snapanam, Krishna comes and takes a shower. De ebben a snapanamban jön Krishna, és ő megfürdik. Krishna wants to be bathed in devotees' prema. Krishna akar a bakta prémájában fürdeni. Because everyone's prema is unique. Mert mindenkinek a prémája egyedi. Because we're all unique individuals. Mert mindannyian egyedi élőlények. And that's Krishna's greed, is that he wants to taste the uniqueness that we all have to offer. És Krishna mohósága az, hogy megízleljék azt az egyediséget, amit külön-külön ajánlani. So here Swarup is now complete. Itt a Swarupa már teljes. As I mentioned, you're fully matured. Ahogy említettem, teljesen érett vagy. I mean, it's something like, growing up. Olyan ez, mint ahogy felnő az A ember. child goes through stages, and then even as a teenager. A gyerek különböző szinteket él meg, aztán tínédzser lesz. And sort of when they hit about 20 or something like that, then that's their mature age, they've matured. És amikor olyan 20 éves lesz, akkor ez az érett kora, éretté vált. They're like that for a while, and then it's downhill Akkor egy after darabig that. ez van, aztán megy lefele. So this stage of full spiritual maturity, Tehát ez a teljes lelki érettség szintje. Sarvatma Snapanam. And now, because one is spiritually mature, one is then eligible for Krishna's pastimes. És mivel valaki lelkileg érett, akkor alkalmas arra, hogy belépjen Krishna Then you ketteréseibe. step into Krishna's pastime. És akkor belép Krishna ketteréseibe. And then it continues forever. És akkor folytatódik örökre. So Lord Chaitanya finishes commenting here on this shloka. Az Úr Chaitanya azzal fejezi be a magyarázatát ehhez a slokához. And these perfections here. És ezek a He tökéletességekhez. says, Krishna premodgama premamrita ashvadhan Krishna prapti sevamrita samudre majan. The result of chanting is that one awakens his love for Krishna and tastes transcendental bliss. Ultimately, one attains the association of Krishna and engages in his devotional service as if immersing himself in a great ocean of love. Az éneklés eredményeként az emberben felébred a Krishna iránti szeretet. Transzcendentális boldogságot ízlel meg, végül pedig elnyeri Krishna társaságát, és odaadó szolgálatába kezd,
mintha a szeretet hatalmas óceánjába merülne. Bhaktivinoda Thakur has a concluding statement. Bhaktivinoda Thakurnak van egy záró He gondolat. says, Lord Chaitanya said this Sarvatma Snapanam for a particular reason. Azt mondja, hogy az Úr Chaitanya ezt a Sarvatma Snapanamot egy konkrét céllal mondta. And remember, we translated Sarva as for everyone. És emlékezzetek rá, hogy a szarvát úgy fordítottuk, hogy mindenkinek. In one sense, it could have ended here. Egy szempontból itt megállhattunk volna. Because you're ready. This is prema. Ez a préma. And technically, there's even more after here. És technikailag van több ezután is. So, Bhaktivinoda Thakur says, why did he say that? És akkor Bhaktivinoda Thakur mondta, hogy de miért mondta ezt? Because some people will say, well, isn't all this about spiritual bliss selfish? Mert valaki azt mondta, hogy hát ez a sok lelki boldogság vagy gyönyör, ez önző. Isn't it against the selflessness of spirituality? Hát ez nem ellentmond a lelkiség önzetlenségének? Ultimately, you're supposed to be selfless. Az lelkiségnek Krishna önzetlennek kéne consciousness lennie. means being selfless. Krishna tudat azt jelenti, hogy önzetlenek vagyunk. So he says no. Azt mondja, hogy nem. So he says sarvatma snapanam. This actually means this ecstasy and the transcendental enjoyment is incidental to a devotee's mood of giving. És azt mondja, hogy ez az extázis, ez a bakta adásával van összhangban. And then he explains. És ezt elmagyarázza. In other words, it's all about giving. Ez az egész adásról szól. And giving is ecstatic. És az adás az extatikus. Especially when you have the opportunity to give to God. Főleg, hogyha valakinek lehetősége van Istennek adni. And of course, when we give to God, we give to everybody else. És persze, amikor Istennek adunk, akkor mindenki másnak is adunk. So, but he says, but by Nam Sankirtan, a devotee awakens his swarup as a manjari. De azt mondja, hogy ezzel az adással, a Náma Sankirtan által az ember felébreszti a hangulatát, mint egy manjari. Manjaris, they're so selfless, they don't even want the bliss of being with Krishna. A manjarik annyira önzetlenek, hogy még azt a boldogságot sem akarják, ami a Krisnával való együttlét nyújt. As we mentioned before, they just want to be with Srimati Radharani. Ahogy korábban említettük, ők csak Srimati Radharanival akarnak lenni. And yeah, Krishna's also there. De hát Krishna is ott van. Well, there's a nice story, since we're going over time anyway. Már úgyis túlfutottunk az időn. When Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was visiting Radhakund. Akkor Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Radhakundhoz látogatott. And there was this well-known Vaishnav merchant. Volt ott egy jól ismert kereskedő, Vaishnav And he was doing Dandavat Parikrama of Radhakund. aki Dandavat Parikramát csinált Radhakund körül. And so devotees were saying, oh, Guru Maharaj, look, even though he's so rich, he's so devoted. És akkor a bakták mondták, hogy nézd, Guru Maharaj, itt van ez a bakta, és annyira gazdag, de még mindig olyan odaadó. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, okay, but you know the difference between him and us? És akkor mondta, hogy jó, de tudjátok, hogy mi a különbség közte és köztünk? Devotees proposed different things. A bakták különböző dolgokat mondtak. He said, he worships Radharani because she is dear to Krishna. Azt mondta, hogy ő azért imádja Radharánit, mert Radharani kedves Krishnának. We worship Krishna because he's dear to Radharani. Mi pedig Krishnát azért imádjuk, mert kedves Radharáninak. So, no, we're not in it for the bliss. Szóval nem, minket nem a boldogság érdekel. But it's still blissful. De még mindig What can boldogságra you do? teli. Mit lehet tenni? It's Krishna's mercy. Krishna kegye. And he said the manjaris, they're just service personified. That's all they do is serve. És a manjárik, ők a szolgálat megtestesülései. Más se csinálnak, csak szolgálnak. But you can't get this with you can be a yogi who's given up 1,000 universes, you can't become a manjari. Lehetsz egy jogi, aki feladott 1000 univerzumot, de ettől nem leszel manjári. Unless you go through this stage. Ha nem mész keresztül ezeken a szinteken. Therefore, although
it may be that devotees are experiencing transcendental pleasure, but they're the most selfless persons. De lehet, hogy a bakták tapasztalnak transzcendentális boldogságot, de ők a legönzetlenebb személyek. So, that concludes verse 1. És ezzel a végére értünk az These első are the versnek. 7 excellences Ez a 7 kiválóság, on this messy board. ezen a zavaros táblán. And all I can say is, Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam. És csak ennyit mondhatok. Let's say it all together. Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Okay, next week we will continue next verse. Következő héten folytatjuk a következő verssel. And maybe more. És lehet, hogy tovább is Hare hallgatunk. Krishna, thank you all very much. Köszönöm mindenkinek. Jai Srila Prabhupada ki jai. We'll have a new edition soon, which is a transparent podium. Nem fordítasz? Ha? Nem hallom. Beszélj a mikrofonba. Rékesi. Tehát most itt egy transzparens pódium lesz. We will get that. And I hope the top of it is big enough to hold things. Remélem, hogy lesz elég hely, hogy megtartsam mindent. Just a notice to everyone. Csak egy gondolat mindenkinek, felhívás. And that is that, I guess I'd better take this off also. And that is that today is the 13th. Ma 13-a van. I'm just quickly looking at the calendar. And that means that the next seminar will be on the 4th. És a következő szeminárium az 4-én lesz. Unless you happen to hear otherwise. Ha csak nem hallotok mást. And that's because I'm going to take a little break. Egy kis szünetet kell tartsak. And to get a little break, I need to not be doing these seminars. És ahhoz, hogy szünetet tudjak tartani, ahhoz meg kell állnom ezzel a szemináriummal. Because they take so much time to prepare. Mert nagyon sok idő készülni rá. At least the way I'm going about it. Legalábbis úgy, ahogy én csinálom. May not be the right way, but I'm doing it my way. Én legalábbis így tudom csinálni, ez az én módszerem. Okay, thank you everyone for coming. Köszönöm mindenkinek, hogy itt vagytok. And we've got quite a few devotees here in the tent. Elég sok bakta van itt a sátorban. You can't see, I can see. Ti nem látjátok, de én látom. And
valamikor nagyon kreatív tudunk lenni, és ezt rakhatjuk mögöttünk inkább, mint ezt a buddhista semmiséget. Hát most nem kell, majd 3 hét elég idő onnét ide jönni. So let's offer our respectful obeisances, starting with Srila Prabhupada. Namam Shivraya Krishna Prishthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Shamini Namine Namaste Sarasvati Devi Gauravani Chacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatchadeshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Just a few words before we start. Néhány gondolat mielőtt elkezdem. And I promise it will just be a few words. És ígérem, hogy tényleg csak néhány szó lesz. Thank you. And it's chillier than I thought. Hűvösebb van, mint gondoltam. I get reconnected here. But very lovely weather. Nagyon kellemes. Our situation in Budapest is becoming more and more negative. More and more? I didn't hear. Our situation, hát csináltak elég hangosra, mert azt mondom, our situation in Budapest is getting more and more negative. A helyzet Budapesten egyre negatívabb. Negative means it's more and more positive. Negatív az azt jelenti, hogy egyre pozitívabb. In other words, the results from the test are negative, so that means it's very positive. Vagyis a teszt eredmények negatívak, ami azt jelenti, hogy ez egy pozitív dolog. And that's good logic, goes well with the Buddhist in the back. Ez egy jó logika itt a buddhista háttérrel. I had mentioned on an earlier disciples conference. Egy korábbi tanítványi konferencián említettem. Books are out. Hogy kijöttek a könyvek. Unfortunately, I didn't bring books, so there are the books. The books are in. Itt vannak a könyvek. You can see because they're out, they're in. Mivel kijöttek, ezért bent vannak. You can see this is going to be a really creative class. Látjátok, hogy ez egy nagyon kreatív lecke, vagy előadás. So as I mentioned, it's very beautiful size Naparayam. Nagyon gyönyörű a mérete a Naparayamnak. Same quality paper and everything is not same quality, much better quality paper. Sokkal jobb a papír minősége. So anyway, these are available for devotees who are here. Ezek itt elérhetőek azoknak a baktáknak, akik itt vannak. And that's for and they're signed. És alá vannak írva. Well, I signed about 25, but körülbelül 25-öt aláírtam. Okay. And Shuddha Bhakti Chintamani, I think we received them yesterday or tomorrow. És a Shuddha Bhakti Chintamani vagy megjött már tegnap, vagy holnap jön. And this latest book, which is called, I get confused what it's called because it's had so many names. És a legújabb könyv, ami el szoktam felejteni, hogy mi is a címe, mert már annyiféle címe volt. I'll know for sure when it comes out in print. Akkor leszek biztos benne, amikor nyomtatásban megjelenik. But it's called Sankalpa Kaumudi. De úgy hívják, hogy Sankalpa Kaumudi. And that's with Sundarup Prabhu being laid out. A Sundarup Prabhunál van, aki csinálja a nyomdai előkészítést.
Okay, and then a short thanks to 3 devotees for Nitya Seva this week. És röviden köszönetet szeretnék mondani 3 baktáknak, akik Nitya Szévát fizettek a héten. Hungarian Sadai family. Ez a magyar Szadai család. Then Amit Krishna Prabhu did his second Nitya Seva. Amit Krishna Prabhu, aki a második Nitya Széváját And fizette. Devaki Devidasi did hers. És Devaki Devidasi is. So, but don't worry, there's still 230 odd slots left. De még mindig van 230 hely, úgyhogy ne aggódjatok. So, we're ready to transmit others' love and devotion to Radhesham. Készek vagyunk továbbítani másoknak a szeretetét és az odaadását Radhesham felé. Hey Gornita, még nem is kezdtem el beszélni, és már alszó. Hozzuk az ágyat, öreg ágyadat. Okay, some things never change. Vannak dolgok, amik sosem változnak. Now we begin by singing the next song from Gitavali. Most a Gitavaliból a következő dalt fogjuk énekelni, ezzel kezdünk. And this is glorifying verse 2. És ez a második verset dicsőíti. And here we have the second verse on the board. Itt van a második vers a táblán. English translation. Angol fordítás. And beautiful. Thank you very much. Gyönyörű, köszönöm szépen. I'll be able to scribble that up in my regular way. Össze tudom majd firkálni a szokásos módomon. And so now we'll sing this, and that's visible there. Yes. And devotees behind the video, they can also see the song. És a videón szemlélő bakták is láthatják a képernyőt. And we can start the singing. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, and remind me to lift that up. So, yes, this is song 2. Tehát ez a második dal. And this is the concluding songs from Gitavali. Ez a Gitavaliból a kötet végén lévő dalok. Tunhudaya Shada Tarayite Prani Namaneka Tua Shikaoliani Shakala Shakati Dei Namito Hara Grahanera Kolinahi Kalavichara Srinama Chintamani Tohara Shamana
Vishve Vilaoli Karuna Nidana Tuadoya Aichana Paramaudara Atishoya Mandanata Bhagahamara Nahi janamalo name anuragamora Vakati vinodachita duke vivora Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur Hari Bol. Jaya Jaya Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam. Jai Shri Radha Shyam Ki Jai. Hare Krishna. Okay. Let us just find where I'm supposed to be. Let's start off with singing our
Siksastakam verses. Kezdjük el ezzel, hogy énekeljük a Siksastaka verseket. And we'll reconnect. Hare Krishna. Okay, this comes on the top. This goes on the bottom. And each of these verses have wonderful benedictions that come along with their remembrance and chanting. Ezekre a versekre emlékezünk, vagy énekeljük őket, ez nagyon áldásos. And so devotees want to get the full benefit of Sri Chaitanya Mahaprabhu's teachings. Bakták szeretnék Sri Chaitanya Mahaprabhu tanításainak minden áldását megkapni. After all, Lord Chaitanya, these are the instructions that Chaitanya Mahaprabhu left behind. Végül is ezek azok az utasítások, amelyeket Chaitanya Mahaprabhu hátrahagyott. Written or otherwise, there's no question about the fact that he spoke it. Írva vagy másképp, de az nem kérdés, hogy ő mondta. And that these sort of sum up everything that Chaitanya Mahaprabhu wanted to say. És ezek igazából összegzik mindazt, amit Chaitanya Mahaprabhu mondani akart. And then our acharyas have elaborated on what that content is in these verses. És aztán az ácsáryák kifejtették azt, hogy mi minden rejlik ezekben a versekben. But devotees themselves, as they meditate on these teachings, then Chaitanya Mahaprabhu will also speak to them. De hogy a bakták maguk meditálnak ezeken a verseken, akkor Chaitanya Mahaprabhu hozzájuk is szólni fog. Chaitodarpanam arjanam bhava mahadavagni nirvapanam Shriya koirava chandrika vitaranam vidyavadhu jivanam Anandam buddhi varanam pratipadam pudam ritasvadanam Sarvatmasnapanam praram vrajayate Shri Krishna sankirtanam Nam namakari bahuda nijasarva shaktish Tatrapita niyamita smarane nukala Etadrishita vakripa bhagavan mamapi Durdaivam midrisham mihajanina nuraga Trinadapi sunnichena tarorapi sahishnuna Amanena manadena kirtaniya shadahari Nadanam najanam nasundarim kavitamba jagadisha kamaye Mamma janmani janmanishware Bhavatad bhakti rahoitu kitvai Ai nanda tanuja kinkaram patitamam vishame bhavam buddho Kripayatava pada pankaja stitaduli sadrisham vichintaya Nayanam galadashrudaraya vadanam gadagadarudhaya gira pulakar nichitam bapukada tavanam agrahane babishyati jugayitam nimishena chakshusha pravrishayitam chunyayitam jagatsharvam govinda virahena me ashlishyava padaratam pinashtumam Adarshanam armahatam karotuva yata tatava vivedato lampato mat prananatastu saeva napara. And since we haven't heard the translation of this new song by Bhaktivinoda Thakur, és mivel Bhaktivinoda Thakur új dalának a fordítását még nem hallottuk, I'll read the translation. We'll read the translation. Elolvassuk a fordítást. O Lord, you are an ocean of mercy. You have brought your innumerable holy names to this world and have taught the chanting of them to the fallen living beings just for their deliverance. Ó Uram, te a kegyóceánja vagy. Magad hoztad el megszámlálhatatlan neveidet ebbe a világba, s megtanítottad éneklésüket az elesett lelkeknek, hogy azok felszabadulhassanak.
You invested all your energies in your own holy names, and for chanting your holy name, you have not established any rules such as consideration of time or place. Ezen szent neveidet felruháztad minden energiáddal, miközben éneklésüket nem kötötted olyan szabályokhoz, mint a hely vagy az idő figyelembevétele. Your divine holy name, being non-different from you, is like a touchstone. You have distributed your holy name throughout the entire creation, and that is the essence of your kindness. Fenséges szent neved, mely nem különbözik tőled, olyan, akárcsak egy érintőkő. Az, hogy odaadtad a neveket az egész teremtésnek, jelzi végtelen jóságodat. Such is your mercy, which is supremely magnanimous, O Lord, but I am extremely unfortunate. Ilyen a te kegyed, a legtisztább jó indulat. Ó, Uram, én azonban rendkívül szerencsétlen vagyok. My attraction for the holy name has never come about. Therefore, the heart of Bhaktivinoda is overwhelmed with sadness. Semmi vonzódás nincs bennem szent neveid iránt, Bhaktivinoda szívét emiatt a bánat tüzelmészti. Jai Srila Bhaktivinoda Thakur ki jai. Jai. Okay. Sort of a little chilly inside the tent. It's warmer outside. Kicsit hűvös van itt a sátorban, kint melegebb van. We are on verse 2. Most a második versnél tartunk. Now, despite my best efforts, yesterday I didn't manage my time very well. Minden erőfeszítésem ellenére tegnap nem tudtam elég jól szervezni az időbeosztásom. And so I didn't have time to really finish this verse, at least to my satisfaction. Nem volt időm arra, hogy befejezzem ezt a verset, legalábbis nem úgy, hogy elégedett legyek vele. We got chalk as well. Kréta is van. Okay. Well, I got this far. Eddig jutottam. And I was up till midnight. Éjfélig fenn voltam. Although, as you'll see, we'll go over both an introduction and an overview to the verse. Ahogy látni fogjátok, át fogunk menni a bevezetésén és az áttekintésén a versnek. So I foresee that in the next class, which will come, it seems 3 weeks from now, És akkor úgy látom, hogy a következő előadáson, ami úgy tűnik, hogy 3 hét múlva lesz, then we'll finish some of that. We'll finish the rest of it, not some of it. be fogjuk fejezni a vers többi részét. Particularly, there's significant things to be spoken about this smarane. Vannak fontos dolgok, amiket a smaranéval kapcsolatban kell elmondani. And of course, so many things. You can just write books on each verse. És persze annyi minden van, mindegyik versről egy könyvet lehetne írni. Maybe someone in the future can do that. Talán valaki a jövőben ezt megteheti. And here's our translation to this beautiful verse. És itt van ennek a gyönyörű versnek a fordítása. In which Chaitanya Mahaprabhu actually experiences the despondency of a relatively neophyte sadhaka. Amelyben Chaitanya Mahaprabhu egy relatíve kezdő szádaka elkeseredettségét képviseli. Remember when Chaitanya Mahaprabhu came, he Radha Baba Duti Suvalitam, primarily he's in the mood of Srimati Radharani. Emlékezzetek rá, hogy Chaitanya Mahaprabhu, amikor eljött, akkor elsősorban Srimati Radharani hangulatában volt. But not exclusively so. De nem kizárólag. Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Bhagavat, we read about how Lord Chaitanya takes on the mood of different devotees. A Chaitanya Charitamritában és a Chaitanya Bhagavatában is olvassuk, ahogy az Úr Chaitanya különböző bakták hangulatában Takes on the mood of different incarnations. Különböző inkarnációk hangulatában Or in the van. mood of Lord Nishigadev, he runs through the streets of Navadvip saying he's going to kill everybody. Az Úr Nisimhadev hangulatában fut Navadvip utcáin, és azt mondja, hogy mindenkit meg fog ölni.
And similarly here, not just being in the mood of Hanuman or being in the mood of another eternal associate, but Lord Chaitanya takes the mood of, well, what is it like for someone to actually be struggling to become Krishna conscious? De nem csak Hanumán vagy más örök társak hangulatát ölti magára, hanem itt abba a hangulatba helyezkedik bele, hogy milyen igazából küzdeni azért, hogy valaki Krishna tudatossá váljon. I mean, we spoke about this. Lord Chaitanya didn't struggle to become Krishna conscious. Erről már beszéltünk, hogy az Úr Chaitanya nem küzdött azért, hogy Krishna tudatos legyen. He met his guru, he took initiation, and the next day he was in prema. Találkozott a gurujával, avatást kapott, és másnap a prémában elmerült. So Chaitanya Mahaprabhu didn't go through what we go through. Chaitanya Mahaprabhu nem ment keresztül azon, ami mi megyünk keresztül. And so in this verse, he actually takes that on. És így ebben a versben ezt a hangulatot ölti fel. Now I'm basing what I'm saying on Chaitanya Charitamrita, Antya Lila. Amit mondok, annak az alapja a Chaitanya Charitamrita, Antya Lila. In which Kaviraj Goswami describes the mood in which Chaitanya Mahaprabhu is saying this verse. Amelyben Kaviraj Goswami bemutatja, hogy mi az a hangulat, amiben Chaitanya Mahaprabhu mondja ezt a verset. So preceding speaking this verse, tehát mielőtt ezt a verset mondaná, he says, Utila Visharadhanya Padi Apana Shloka Tahara Arta Shuni Shabbayaya Dukkha Shoka. This is on page 8 of the notes. And he says, lamentation and humility awoke within Chaitanya Mahaprabhu, and he began reciting another of his own verses. By hearing the meaning of that verse, one can forget all unhappiness and lamentation. Chaitanya Mahaprabhuban bánat és alázat ébredt fel, és egy újabb verset kezdett szavalni saját költeményei közül, melynek jelentését meghallgatva az ember megfeledkezik minden szomorúságról és bánatról. So you just note certain phrases here. Apana shloka means his own verse. Tehát itt néhány kifejezésre figyeljetek oda. Az ápana shloka azt jelenti, hogy a saját verse. Apana, az saját, vagy másik? Nem, saját. His own verse. Saját verse. And Pade, he's reciting. És Pade, ő mondja el. Would have helped if it said that he was reading. Segített volna, hogyha az lenne itt, hogy olvassa. But anyway, he was reciting. De minden esetre recitálja. And at least Swarup Damodar Goswami was writing down. Legalább Swarup Damodar Goswami leírta. Raghunath Das Goswami saw it. Raghunath Das Goswami látta. He wrote it down. Ő leírta. Kaviraj Goswami saw that. És Kaviraj Goswami ezt látta. Although I can't remember anywhere where Raghunath Das Goswami actually has Siksastakam in writing. Habár nem tudok róla, hogy Raghunath Das Goswami valahol írásba foglalta volna a Siksastakát. So here we see Chaitanya Mahaprabhu is lamenting and real humility has awoken. Látjuk, hogy itt Chaitanya Mahaprabhuban bánat és alázat ébredt fel. Shloka. So the verse is, yes, we were in Chaitanya Mahaprabhu in the mood of a sadhaka. Tehát itt Chaitanya Mahaprabhu a szádaka hangulatában volt. So this is something that we may also experience. Ez egy olyan dolog, amit mi is tapasztalhatunk. We lament and we feel humble or contrite.
mi is bánatosak vagyunk, és alázatosnak érezzük magunkat. Because nanuraga, we're not getting this anurag or the real taste for chanting. Mert nincs ez az anurága, nincs igazi ízünk az énekléshez. Just like yesterday I was speaking with one devotee. Tegnap beszéltem egy baktával. And I was explaining, as long as you have to chant your rounds, És magyaráztam, hogy amíg kell dzsapáznod a köreidet, and you have to pay attention, és kell figyelned, then that's still the beginning stage. az még mindig a kezdőszint. In other words, when you have to. Tehát amikor ezt kell csinálnod. When it's happening automatically, spontaneously, Amikor ez automatikusan, spontán módon történik. you don't have to stay awake. Nem kell ébren You maradnod. don't have to pay attention Nem kell odafigyelned, because it happens naturally. mert természetesen történik. Then Krishna's reciprocation is a little different. Akkor Krishna egy kicsit másképp viszonoz. So, when you, how does it feel when, you do the externals of keeping a relationship together? Milyen érzés ez, amikor az ember külsődlegesen megteszi, amit kell azért, hogy egy kapcsolatot összetartson? Or you just have a natural desire for it? Vagy amikor természetes vágya van rá? Because there's attraction or there's love. Mert van vonzódás vagy szeretet. So when that attraction comes, this anuraga, Amikor jön ez a vonzódás, ez az anurága, and next time I'd like to also explore the meaning of this verse, why Chaitanya Mahaprabhu uses this verse, anurag. majd a következő alkalommal szeretném egy kicsit feltárni, hogy Chaitanya Mahaprabhu miért ezt az anurága szót használja. When that taste is there, then all these things happen naturally. Tehát amikor ott van ez az íz, akkor mindezek a dolgok természetesen történnek. Then you don't have to do anything. Akkor nem arról van szó, hogy valamit csinálnod kell. So Chaitanya Mahaprabhu also experienced what we experience. Chaitanya Mahaprabhu tapasztalta azt, amit mi is tapasztalunk. Although, no doubt, his experience was much more short-lived than ours. Habár kétségtelen, hogy az ő tapasztalata sokkal rövidebb távon tartott, mint a miénk. Okay, he experienced it for a few moments, a few hours, but we're doing it for quite a lot longer. Ő tapasztalta néhány pillanatig, néhány óráig, de mi sokkal hosszabb ideig But no tapasztaljuk. doubt Chaitanya Mahaprabhu's feeling, the intensity of his lamentation and so on, was much more intense than ours. A Chaitanya Mahaprabhu bánkódásának az intenzitása sokkal erőteljesebb volt, mint a miénk. So, Nam Namakari Bahuda Nija Sarva Shaktis, and so on. We see this beautiful verse here. Látjuk itt ezt a gyönyörű verset. Again, another meter. Ez megint egy más versmérték. In our study of the verse, I'm taking Chaitanya Mahaprabhu's own explanation of it in Chaitanya Charitamrita. Ahogy magyarázom ezt a verset, Chaitanya Mahaprabhu saját magyarázatához fordulok a Chaitanya This Charitamritában, is in the last chapter, 20th chapter of Antya Lila. ami az utolsó fejezetben van, a 20. fejezetben az Antya Lilában. And so there's 3 verses where Lord Chaitanya elaborates on this verse. És 3 vers van, amelyben az Úr Chaitanya kifejti ezt a verset. And I'm combining that with Bhaktivinoda Thakur's song. És ezt fogom kombinálni Bhaktivinoda Thakur dalával. And then other references that I looked from other authorities, primarily Bhaktivinoda Thakur. És fogok más tekintélyekhez is fordulni, elsősorban Bhaktivinoda Thakurhoz. And then commentaries that Vaishnavas spoke on this. There's some nice things to be taken from there. És Vaishnava kommentárokhoz, akik szép dolgokat mondtak. There's a lot. Sok minden van. It's almost like
Srila Prabhupada points out that every qualified Vedic acharya has to give commentary on certain shastra. Mint hogy Srila Prabhupada magyarázza, hogy minden képesített ácsárjának magyaráznia kell bizonyos szentírásokat. Vedanta Sutra, Bhagavad Gita, Upanishads, and so on. Ezeket a köteteket. So, similarly, it's almost like Vaishnavas to give their commentary on Siksastakam is like part of a tradition. Hasonló módon az, hogy a Vaisnavák a Siksastakát magyarázzák, ez a hagyomány része. Okay, so let's do a little introduction here. Csináljunk egy kis bevezetést itt. And this is sort of a summary of the verse. Ez egyfajta összefoglalása a versnek. Here, Chaitanya Mahaprabhu, we keep in mind that Chaitanya Mahaprabhu has appeared, and he appeared for for the purpose of bringing the holy name and bringing the process of chanting the holy name. Emlékezzünk rá, hogy Chaitanya Mahaprabhu azért jött el, hogy elhozza a szent nevet és a szent név éneklésének folyamatát. So two things. You know, well, I remember when I was very young. Emlékszem, amikor nagyon fiatal voltam. I think I mentioned this story before. Azt hiszem, hogy ezt a történetet már meséltem. And it's probably about 4 or 5 years old. Olyan 4-5 éves lehettem. And for Christmas I got an orange. És karácsonyra kaptam egy narancsot. I never saw an orange before in my life. Soha nem láttam előtte narancsot az életemben. And but I didn't know how to open it. What do I do with it? De nem tudtam, hogy mit kell vele kezdeni, hogy kell kinyitni. Bite into it and just start eating like that. Beleharapok és elkezdem enni. So then my grandfather took out his little pocket penknife. És akkor a nagypapám elővette a zsebéből a bicskáját. Cut all the 8 sides, and then he took off the peel, and then he opened up and he gave it to me. És akkor 8 részre vágta, levette a héját, és aztán kinyitotta és odaadta nekem. So same thing as regards to the holy name. Here's the holy name. Ugyanez van a szent névvel. Itt van a szent név. What do you do with it? De mit kezdesz vele? How do you chant it? Hogyan énekled? That's as important as getting it. Ez ugyanolyan fontos, mint megkapni. You may get some commodity, and if you don't know what to do with it, then it's almost as good as not having it. De lehet, hogy kapsz valamit, de ha nem tudod, hogy mit kell vele kezdeni, akkor az majdnem ugyanolyan, mint hogyha nem is lenne meg neked. Chaitanya Mahaprabhu in Siksastakam is giving us the holy name, and he's giving us the process. Tehát Chaitanya Mahaprabhu a Siksastakában adja nekünk a szent nevet, és adja nekünk a folyamatot. Now, it may sound like Durdaiva Midrisham Mihajud Vinanuraga, like he's lamenting over something. Lehet, hogy úgy hangzik, hogy ő bánkódik valamiért. And he is. És ez így van. But that's also part of the lesson. De ez is a lecke része. Now, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says interesting thing. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egy érdekes dolgot mondott. He said that when Chaitanya Mahaprabhu came, and this is in his commentary to Chaitanya Bhagavat, ezt a Chaitanya Bhagavatában fűzött magyarázatában mondja, hogy amikor Chaitanya Mahaprabhu jött. And he says that when Chaitanya Mahaprabhu appeared, and he taught people to chant Hare Krishna. Tanította az embereknek a Hare Krishna éneklését. And unlike what happens today, és nem úgy, ahogy ez ma történik, especially in the world outside, főleg a kinti világban, but even in the Krishna consciousness movement, de még a Krishna tudatos mozgalomban the Lord is. Chaitanya said that people were quite disinterested in chanting. Az Úr Chaitanya azt mondta, hogy hát az embereket nem érdekelte az éneklés. Now that's very novel because I hadn't heard that before. Ez egy újszerű dolog, mert ezt még nem hallottam. Now there's a Chaitanya Mahaprabhu had observed that actually people were not interested in
chanting Hare Krishna. Vagyis, hogy Chaitanya Mahaprabhu megfigyelése az volt, hogy az embereket nem érdekli a Hare Krishna éneklése. So to get this picture sometimes from Chaitanya Charitamrita that everyone all over the world was dancing and chanting. Néha azt a képet kapjuk a Chaitanya Charitamritában, hogy körülötte mindenki csak énekelt és táncolt. But it's a fact, when Chaitanya Mahaprabhu came to Varanasi, then he said, I came here to give love of Godhead, no one wants it. De tény, hogy amikor Chaitanya Mahaprabhu Varanasiba ment, akkor mondta, hogy ide jöttem adni az Isten szeretetet, és senkinek nem kell. Which once again means that he came and gave the process. Ami megint azt jelenti, hogy jött és adta a folyamatot. And it was a shame we weren't there at that time. És sajnos nem voltunk ott akkor. Because then he says, well, if the people won't pay the price, then I'll give it at a discounted price. Mert azt mondta, hogy ha az emberek nem fizetik meg az árát, akkor egy alacsonyabb áron fogom adni. So it was like a Christmas sale. Olyan volt, mint egy karácsonyi kiárusítás. Chaitanya Mahaprabhu was, all right, I'll give it then cheap. Azt mondta úgy Chaitanya, hogy akkor olcsóban adom. He wants faith. Hitet akar. That's, as we spoke about before, Lord Erről Chaitanya már wants our beszéltünk. faith in exchange for the name. Az Úr Chaitanya hitünket akarja cserébe a névért. And then Nam and Rupa Yuktanam and Guna Yuktanam and Lila Yuktanam and all these different names. És aztán vannak ezek a különböző nevek. That are on offer according to the quality of our faith. Amiket ajánl a hitünk minősége szerint. Anyway, but still he gave his mercy. De még mindig adta a kegyét. What am I looking for? And oh no, that's here. Bhaktivinoda Thakur says this lovely thing. Bhaktivinoda Thakur mondja ezt a szép dolgot. He says, you have distributed, this is on verse 3, you have distributed your name through the entire creation. And now that's interesting thing, because they're not talking about just in the material world, but actually through the whole creation. Azt mondja, hogy az, hogy odaadtad a neveket az egész teremtésnek, és ez érdekes, hogy itt az egész teremtésről beszél. And of course that's, we read about that, demigods were coming from higher planets. És erről olvasunk, hogy jöttek a félistenek felső bolygókról. And the kirtans here were reverberating all the way up to Vaikuntha. És hogy az itteni kirtan az zenget egészen Vaikuntáig. And then he says, and that is the essence of your kindness. És azt mondja, hogy ez jelzi végtelen kedvességed. So this, it's another very beautiful definition of mercy, the essence of your kindness. Ez egy olyan szép kifejezés a kegyre, hogy végtelen jóságod. And this extraordinary mission of Chaitanya Mahaprabhu of distributing the holy name, it's the essence of his kindness. És ez, hogy Chaitanya Mahaprabhu osztotta a szent nevet, ez az ő jóságának a lényege. So Krishna's name, and that we know, manifests in 4 different ways. Azt tudjuk, hogy Krishna neve 4-féleképpen nyilvánul meg. Krishna's name, his form, his qualities and his pastimes. Mint a név, a forma, a tulajdonságok és a kettelések. These expand. Ezek kiterjednek. It's just like the orange. Mint a narancs. So you start peeling it, you take off the peel, and then leveszed a héját. Of course, there's other fruit that are more complex than the orange. És aztán vannak a narancsnál bonyolultabb gyümölcsök. But you take off the outer peel, and then there's the inner one, and then you open that. Aztán van, hogy le kell venni egy belső héjat, és ki kell nyitni. So, if we go through the proper process of chanting, then all of these aspects of Krishna's name are revealed. Tehát, hogyha az éneklés megfelelő folyamatát végezzük, akkor Krishna neveinek a különböző aspektusai megnyilvánulnak. And Bhaktivinoda Thakur uses this word. He says that the holy name is the seed of all happiness. És Bhaktivinoda Thakur használja ezt a kifejezést, hogy a szent név minden boldogság magja. So it's a seed. Tehát ez egy In mag. other words, you're given a seed, now you plant it.
Tehát megkaptad a magot, most ültesd el. And then the creeper of happiness and the tree of happiness will grow. És akkor a boldogság növénye ki fog hajtani, és a fa meg fog nőni. With proper treatment. Ha megfelelően gondozod. So this is the source of our happiness, and we taste that happiness in wonderful kirtans. Ez a boldogságunk forrása, és megízleljük ezt a boldogságot csodálatos kirtanok során. Or at other times when the holy name sort of blesses us with some, it may be proportionate, maybe disproportionately large reciprocation. És a Szent Név megáld bennünket, vagy arányosan, vagy aránytalan mértékben. And we will go into a little more detail into the following subject. És egy kicsit részletesebben megyünk bele a következő témába. He says, nam nam. I almost got stuck on this word nam nam. Azt mondja, hogy nám, majdnem elakadtam csupán ennél a szónál. I thought I was going to end up writing a book on it. Azt gondoltam, hogy lehet, hogy egy könyv lesz belőle. But then I came back to reality. De aztán visszatértem a valósághoz. And bahu. Bahu means many. És bahu azt jelenti, hogy sok. Acharyas say bahu means two. Az ácsáryák azt mondják, hogy a bahu azt jelenti, hogy kettő. There are two kinds of names. Tehát kétféle név van. Okay, someone tell me the two kinds of names, just with two words. Valaki mondja meg, hogy mi ez a kétfajta név, csak két szóval. Nobody. Yes. There you go. Primary and secondary. Elsődleges és másodlagos. So primary and secondary names. These are when Chaitanya Mahaprabhu talks about Bahuda, he's primarily talking about these two categories of names. Amikor Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy Bahuda, akkor elsősorban erről a kétfajta névről beszél. There are the principal names, and these are the names like Krishna, Rama, Govinda, and so on. Vannak ezek az elsődleges nevek, mint Krishna, Rama, Govinda. And these relate to Krishna directly. Ezek közvetlenül Krishnával állnak kapcsolatban. And Krishna's secondary names relate to his functions in relationship to the material world. És Krishna másodlagos nevei az anyagi világbeli funkcióival vagy cselekedeteivel, viszonyával kapcsolatosak. Paramatma, Jagadish, and so on. Paramatma, Jagadisha, és így tovább. So these are partially empowered names. Ezek részlegesen felhatalmazott nevek. And they manifest certain potencies. És bizonyos potenciákat nyilvánítanak. Usually the potencies, the things that they are speaking about or addressing. Általában amiről beszélnek, azt, vagy amit megszólítanak. So Paramatma means Mahavishnu, Garbhodakshay Vishnu, Shirodakshay Vishnu. Paramatma, ez a három Vishnu. And then Jagadish means Jagadish Shakamaye, Mama Janmani Janmanishvari. So that Jagadish means he who is the owner and the controller of the universe. Jagadisha pedig az univerzum tulajdonosa és irányítója. Brahma or Brahma. So these are all different names, but there's a distinction. Brahma, ezek mind különböző nevek, de van különbség. Om. Okay, but here it is that Nija Sarva Shaktis, and that's right here, Nija Sarva Shakti, and remember here Lord Chaitanya is addressing Krishna. És itt ne felejtsétek el, hogy az Úr Chaitanya Krishnát szólítja meg. So Nija means he's talking about your. Nija, az a tiédről beszél. Nija Sarva Shakti, that you have invested all of your potencies within your holy name. A te összes energiádat belefektetted a szent neveidbe. So implications here are is that
even the most unqualified person becomes purified by the holy name. Tehát itt arra van utalás, hogy még a legképesítetlenebb szemét is megtisztítja a szent név. Okay, now that's sort of a given for us. Ez adott számunkra. Because we're here as the unqualified. Mert mi itt vagyunk képesítetlenül. We are fully qualified as the unqualified. Teljesen képesítettek vagyunk a képesítetlenségre. And for us, it's sort of understandable that, yeah, well, of course, everyone chants Hare Krishna. És persze számunkra ez érthető, hogy mindenki énekli a Hare Krishnát. But chanting Krishna's name is the topmost of all religious performances. De amikor énekeljük Krishna nevét, ez a legmagasabb rendű vallásgyakorlat. Spiritual activities, austerities, penances, you name it. Mind. So dharma, vrata, tyaga, shutabi, all of these things, the most is the holy name. Most. Hogy mindezek a legmagasabb szinten vannak a szent névben. Of all these things, dharma, vrata, tyaga, shutabi. So, and it's more. És még több. And that's why one of the offenses to the holy name is, if you think this is equal to something else. Ezért a szent név elleni sértések egyike azt gondolni, hogy a szent név éneklése az valami mással egyenlő értékű. If you think by yoga that's going to help chanting Hare Krishna. Ha azt gondolod, hogy a jóga segíteni fogja a Hare Krishna éneklését. Then it's a misunderstanding. Ez egy félreértés. And it's a wrong approach És egy to helytelen what chanting is about. megközelítése annak, hogy miről is szól az éneklés. So, and now usually, and of course we come back to that later down here, tatrapita, niyamintha, smarane, nakala, that there's no real qualification for chanting. És majd erre visszatérünk később, hogy nincs igazi képesítés, amire szükség lenne az énekléshez. Everything requires qualification. Mindenhez szükség van képesítésre. And the more elaborate a branch of knowledge, worship, activity, the more you require to be qualified. És minél bonyolultabb vagy összetettebb egy tudás, egy imádat, annál képesítettebbnek kell lenned hozzá. So the logic would be is that since this is the highest spiritual perfection, it requires the most qualification. Tehát a logika az lenne, hogy mivel ez a legmagasabb szintű lelki képesítettség, ezért a legmagasabb képesítés kell hozzá. But by Chaitanya Mahaprabhu's mercy, it doesn't. De az Úr Chaitanya kegyéből ez nem így van. Practically speaking, no qualification. Gyakorlatilag nem kell hozzá képesítés. You just have to have enough faith to somehow or another do it. Csak kell, hogy legyen elég hited, hogy valahogy csináld. At least start doing it. Vagy kezd el csinálni legalább. So, and even there, Lord Chaitanya he's not saying you have to have, all right, the commodity is this much faith. És még ott se azt mondja az Úr Chaitanya, hogy ennyi hittért kapod meg. You know, the price of gold on the market is $2,000 an ounce. Az arany ára a piacon most 2000 uncia. And you have to pay it. És ezt meg kell fizetned. There's, you can bargain maybe a few cents here and there. Lehet, hogy néhány centet tudsz alkudni. But here, Chaitanya Mahaprabhu says, well, all right, if you can't pay the faith that you have to get Lila Yuktanam or Rasitanam, then at least pay enough just to start chanting. De itt azt mondja az Úr Chaitanya, hogy ha nem tudod megfizetni a Lila Yuktanám árát, vagy a Rasitanám árát, akkor csak fizess annyit, hogy elkezdj énekelni. And if you're fortunate enough to bump into a devotee, a Vaishnava, és hogyha olyan szerencsés vagy, hogy belebotlasz egy Vaishnavába, then you can even start this chanting just accidentally. akkor még véletlenszerűen is elkezdheted ezt az éneklést. So, therefore Shastra states, even out of joking or making fun or even criticism, someone says Krishna's name. Ezért a sásztra azt mondja, hogy ha valaki tréfálva, vagy gúnyolva, vagy akár kritizálva mondja Krishna nevét, is not disqualified.
akkor ő nem lesz kizárva. And even actually, he doesn't have any faith at this stage. És még semmi hite sincs ezen a szinten. Just the fact that he's said it, that is already counted. All right, he has started the process. De csak az, hogy kimondta, ez már azt jelzi, hogy elkezdte a folyamatot. And this is why we'll come back later És ezért vissza fogunk to térni this későbbre point. Erre a pontra. And I can't say how much later that's going to be, Nem but tudom, it'll hogy be ez later. mennyivel később lesz, csak hogy később. That Krishna's name is kinder than Krishna. Hogy Krishna neve kedvesebb, mint Krishna. And we should always remember that. És erre mindig emlékezzünk. For instance, pujaris should always remember. A pujáriknak például mindig emlékezniük kell erre. Krishna's name is kinder than Radhesham. Krishna neve kedvesebb, mint Radhesham. And it's easier to get Radhesham through chanting Hare Krishna than trying to get chanting Hare Krishna through Radhesham. És könnyebb Radheshamot megkapni a Hare Krishna éneklésével, mint Radhesham által megkapni a Hare Krishna éneklését. And that's a very important feature because in this day and age, more or less, Krishna has appeared in two forms. És ez egy nagyon fontos dolog, mert ebben a korban Krishna két formában jelent meg. He's appeared in his deity form and he's appeared in the form of the holy name. A Murti formájában és a Szent Név formájában. But of the two, the name is more merciful. De a kettő közül a név kegyesebb. So it's not something that we can afford to neglect. Tehát ezt nem engedhetjük meg magunknak, hogy elhanyagoljuk. And so Durdaivam, therefore, we lament. Ezért bánkódunk. Why don't I have this anurag? Miért nincs nekem ez az anurága? I have to go back to this anurag because it's so. Why he's using this word? Vissza kell majd térnem erre az anurágára, hogy miért használja ezt a szót. Anurag doesn't mean just attraction. I mean, technically, anurag is a very, very advanced stage of prema. Az anurága nem csak egy vonzódás, hanem a prémának egy nagyon emelkedett szintje. Krishna's, even the lower level cowherd boyfriends don't even attain anurag. Még az alacsonyabb szinten álló tehénpásztor fiúk sem érik el az anurágát. So why Chaitanya Mahaprabhu is using this word? Miért használja Chaitanya Mahaprabhu ezt a Maybe szót? we'll find out. Talán majd rájövünk. And the extraordinary qualification that chanting Hare Krishna gives. És a Hare Krishna éneklése egy rendkívüli képesítést ad. So Devahuti says, Aho bata swapachato gariyam yajivate. Devotees know who knows the verse? Ki tudja ezt a verset? 1, 2. Hare Krishna. Okay, 3. So, very important verse. Ez egy nagyon fontos vers. That qualified Brahmins study the Vedas for a long, long time. A képesített brámanák hosszú-hosszú ideig tanulmányozzák a védákat. But ahobata swapacha, dog eater, even if someone is that degraded. De még hogyha valaki olyan degradált helyzetben is van, hogy egy kutyaevő, Nowadays in our more, I don't know, caring times, at least caring from certain perspective. Manapság az emberek ilyen gondoskodóbbak, legalábbis bizonyos tekintetben. There's becoming a bit of a controversy in China about eating dogs. Kínában kezd egy ilyen vita téma lenni a kutyaevés. It's one of their favorite dishes. Ez az egyik kedvenc ételük. Next to birds' nests, bats, snakes and scorpions. A madárfészek, nem tudom, valami, és kígyó, és skorpió. Nem tudom, mi volt a második? Denevérek. Denevérek, kígyók és skorpió mellett. Just Mahaprasadam Govindé. So, yeah, even those who are swapacha, by chanting Hare Krishna, they're considered to be as qualified as those who've studied the Vedas. Tehát a Hare Krishna éneklésével
olyan képesítetté válnak még ezek a kutyaevők is, mint a védák tanulmányozói. Because the purpose of the Vedas is to chant Hare Krishna. Mert a védák célja a Hare Krishna éneklése. That's why we have all these 100,000 books. Ezért van nekünk ez a 100 000 könyvünk. Some people are too dull or too preoccupied to just accept it, chant Hare Krishna. Vannak, akik túl tompák, vagy túl sok mindennel foglalkoznak ahhoz, hogy csak elfogadják ezt, hogy csak énekeld a Hare Krishnát. So you summarize all the Vedas in 3 words. Össze lehet foglalni a védákat 3 And szóban. that's their purpose. És ez a céljuk. So someone who's already doing that, then he understands the purpose of studying the Vedas. Valaki, aki ezt teszi, már érti a védák célját. And then, but Krishna says, but then those who study the Vedas, they generally run the risk of getting so absorbed in the study, they forget what it's all about. De Krishna mondja, hogy azok, akik tanulmányozzák a védákat, néha annyira elmerülnek a tanulmányozásban, hogy elfelejtik, hogy mi is a lényege. Yaimam pushpitam bácsam, prabhavanti navarita, veda vadarata parta nangyadastiti vádina. So they just get lost. Elvesznek. They have that saying, you can't see the forest for the trees. Nem látod az erdőt a fától. And both positively and to our risk, Pozitívan is, és a kockázattal is. or positively and negatively, whatever you want from chanting, it'll give you. Pozitívan és negatívan is, tehát pozitív dolog is, és negatív dolog is, hogy bármit is akarsz az énekléstől, azt meg fogja adni. You want sense gratification, you want liberation, you want anything, it will give. Ha érzékkielégítést akarsz, ha felszabadulást akarsz, bármit is akar, meg fogja adni. Of course, according to what we want, then there's a proportional price. Persze annak függvényében, hogy mit akarunk, van egy arányos ár. But I said that it was sort of risky because the thing is, when devotee maintains some material desire, at least the temptation of what he's maintaining is going to be appearing before him. De azért mondtam, hogy kockázatos, mert hogyha egy baktának anyagi vágya van, akkor ami kísérti, az meg fog jelenni előtte. So unless one actually has the desire to become freed of material desires, Tehát ha az embernek nem az a vágya, hogy megszabaduljon az anyagi vágyaktól, Durdavitam ihadrisha, that someone is really lamenting and wanting to actually become free from those desires, then the risk is that that's what we're going to get. Tehát, hogyha valaki nem igazából bánkódik, és igazából vágyik arra, hogy megszabaduljon ezektől a vágyaktól, akkor azok teljesülni fognak. In short, the holy name gives anything. Tehát röviden a szent név az bármit megad. And whatever you can get from any other activity or practice, Bármit is meg tudj kapni más tevékenységgel vagy you get from gyakorlattal, chanting Hare Krishna. azt meg tudod kapni a Hare Krishna So you éneklésével. can wear kavacha for protection. Viselhetsz kavasát, hogy az védelmezzen. You won't get as much protection from the kavacha as you will by chanting Hare A Krishna. kavacsa nem fog olyan védelmet nyújtani, mint a Hare you Krishna can, éneklése. You can try and wear rings to protect yourself from your karma, Viselhetsz gyűrűket, hogy megvédd magad a karmától, but you won't get as much protection as by chanting Hare Krishna. de nem fogsz annyi védelmet kapni, mint a Hare Krishna éneklésével. Problem is you can buy a ring, but you can't buy Hare Krishna. A probléma az, hogy gyűrűt tudsz venni, de Hare Krishnát nem. And you need a kind of Hare Krishna in order to get full protection. És kell, hogy legyen neked ott a Hare Krishna, hogy teljesen megvédjen. Just Namabas. Ez a námabász. And by Namabas you get everything. A námabásszal mindent megkapsz. Up to liberation. Egészen a felszabadulásig. Which is sort of it's risky, it's a frightening thing. Who wants liberation? Who wants to become, by liberation I mean go to the Brahmajyoti. Ez kockázatos, rémisztő dolog, mert ki akarja a felszabadulást? A felszabadulással juthatsz a Brahmajyotiba. And this is what happened to Gopkumar. És ez történt Gopakumarral. By his chanting, he went to the Brahmajyoti. Az éneklése segítségével eljutott a Brahmajyotiba. And
he kept risking. He was constantly in this. It's like when you're by the ocean. Olyan ez, mint amikor ott vagy az óceán partján. And if you're standing in the water and the waves are always trying to suck you back in. És amikor ott állsz a vízbe, és a hullámok mindig próbálnak így visszaszívni a So tengerbe. the pleasure of Brahmananda was sort of so attractive that he kept thinking about giving up his identity and merging into Mahavishnu. A Brahmanandából származó boldogság annyira vonzó volt a számára, hogy már így kísértette, hogy feladja az identitását és beleolvadjon And he said it Mahavishnuba. was only actually Krishna's mercy that protected him from giving in to that attraction. És csak Krishna kegye védte meg attól, hogy megadja magát ennek a vonzerőnek. There is a ananda, there is a brahmananda, there's a certain pleasure there. Van ott egyfajta ánanda, egyfajta boldogság. If you figure the joy of not having experiencing any type of suffering. Hogyha el tudjátok képzelni azt az örömet, amit abból kapsz, hogy semmilyen szenvedés kell nem No mental suffering, no physical suffering, fizikai, nothing from other people, nothing from the world. vagy más személyek által, vagy a világtól okozott szenvedés. No suffering at all. Egyáltalán nincs szenvedés. That's Brahmananda. Ez a Brahmananda. Now it's not exactly something positive, it's Nem pont egy pozitív dolog, just the experience of the absence of all of these negative things. csak minden negatív dolog hiánya ennek a tapasztalata. So by comparison to where we are, it's not bad. Összehasonlítva azzal, hogy hol vagyunk, nem rossz, But it's not desirable. de nem kívánatos. And on the other hand, all of these benefits are to be attained by chanting. És aztán mindezeket az áldásokat el lehet nyerni az énekléssel, And who doesn't get them? és ki nem kapja meg őket? That ashmasharam hridayabbatidam, when the heart becomes steel framed. Amikor a szív acélkeretes. And that, as you know, that condition of the heart comes from offensive chanting. És tudjátok, hogy a szívnek ez az állapota a sértések által van. And that's the greatest enemy of the Vaishnavas. És a sértések a vajsnavák legnagyobb ellenségei. And it's some enemy that we really want to overcome. És egy olyan ellenség, akit igazából szeretnénk legyőzni. Yes. And we'll talk about that later because it's inevitable that we do. Erről fogunk beszélni, mert elkerülhetetlen. But as I mentioned earlier, aside from all of these wonderful qualities of chanting, De hogy korábban említettem, az éneklés csodálatos tulajdonságai and you mellett, probably have some experience of this, or all of you do have experience of this at some time, biztos, hogy mindannyiunknak volt már erről tapasztalata, is that sometime when chanting Hare Krishna, you get to the stage that this is too good to stop. hogy valamikor eljut az ember az éneklés során oda, hogy azt gondolja, hogy túl jó ez ahhoz, hogy abba hagyjam. And it's only that we're cursed with a material body that we have to stop. És csak az anyagi test egy átok számunkra, ami miatt meg kell We've állnunk. had experiences here in New Vrajadam of doing kirtans until Mangal Arti, Volt tapasztalatunk itt új Vrajadámban, amikor kirtanoztunk Mangaláratig, because it's too good to stop. mert túl jó volt ahhoz, hogy abba hagyjuk. And so it's just when devotees start dropping, and then Csak ahogy a sort bakták of lose your kirtan. kezdtek összeesni, akkor úgy elveszett a kirtan. And that's because Madhuram Mandurayanam, because it's like sweet things, it's the sweetest thing. És ez azért van, mert az édes dolgok közül ez a legédesebb. So there's nothing as sweet, as auspicious as Krishna's holy name. Semmi sem olyan édes és olyan kedvező, mint Krishna szent neve. And it's so sweet És annyira édes, that it attracts Krishna. hogy vonzza Krishnát. Because as we all know, Krishna likes sweet things. Mert tudjuk, hogy Krishna szereti az édes dolgokat. And when you chant his name with love, then it's sweeter than Mother Yashoda's cooking. És
És amikor szeretettel éneked a nevét, ez édesebb, mint Jasoda anya főztje. So Krishna comes. És akkor Krishna jön. And the last quality, I was just talking about different potencies of the holy name. És az utolsó tulajdonság, most ugye a szent név potenciáiról beszélünk. Is this tad atma feature of the holy name, Az ez a tad átma jellege a szent névnek, which I bumped into in Vedanta Sutra. amivel a Vedanta Sutrába találtam. Amit? Was it Vedanta Sutra or Baladev's commentary? Anyway, we'll come to it. Minden esetre majd eljutunk oda. And that is that it's a touchstone. És ez az, hogy ez egy érintőkő. Nam is Chintamani. It is Chintamani. Hogy egy csintámani. So, as all of these things as the holy name is, ahogy a szent név mindezek a dolgok, when you come in contact with the holy name, you also take on those qualities. Amikor kapcsolatba kerülsz a szent névvel, akkor te is magadra veszed ezeket a tulajdonságokat. And this is one of the reasons why Chaitanya Mahaprabhu's devotees attain a perfection that's unattainable by Krishna's associates. És ezért ez egy olyan dolog, hogy a Chaitanya Mahaprabhunak a baktái egy olyan tökéletességet érhetnek el, amit nem érhetnek el Krishna baktái. So this touchstone effect of the holy name, that this is in one sense superior to Krishna. Tehát az érintőkő hatása a szent névnek az, hogy igazából magasabb rendű, mint Krishna. It's the most superior form in which Krishna manifests himself. Ez a legmagasabb rendű forma, amelyben Krishna megnyilvánítja magát. And it can transform the lowest person to become empowered with all of these opulences. És a legalacsonyabb rendű szemét tudja transformálni, hogy mindezekkel a tulajdonságokkal rendelkezzen. But you have to be in contact. De kapcsolatba kell állni vele. So, you know, like electricity, there are different metals that conduct electricity differently. Mint amikor különféle fémek másképp vezetik az áramot. Some that's very good conductor, like silver or copper. Az ezüst és a réz nagyon jól vezet. Then electricity just passes through. Az áram csak megy rajta. Those which are bad conductors, they heat up. Ami rosszul vezeti az áramot, az felforrósodik. They heat up, and they heat up because there's friction. Felforrósodnak a súrlódás miatt. So, and as a result, they don't really manifest the full power of the electricity. És ennek eredményeképpen az áramnak nem nyilvánul meg a teljes hatása. So, same thing, if we become a conduit for the holy name. Ugyanígy, hogyha mi is a vezetői leszünk a szent névnek, then all of these wonderful qualities of Krishna's holy name manifest in akkor a szent név csodálatos tulajdonságai megnyilvánulnak bennünk is. But we have to be free of 10 offenses. De ehhez el kell kerülnünk a 10 And I'm not sértést. going to get into these in detail, És most nem fogok részletesen belemenni, but I'm just going to go through them quickly. de gyorsan átfutok rajtuk. Because it may be that we're committing these. Mert lehet, hogy elkövetjük ezeket. Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, they discuss them. Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur megvitatják ezeket. And particularly they talk about how to become free of offenses. És persze beszélnek arról, hogy hogyan lehet megszabadulni a sértésektől. Because this is Chaitanya Mahaprabhu's whole lament, that although Krishna is so kind and Krishna's name is so kind, Mert így bánkódik Chaitanya Mahaprabhu, hogy ha bár Krishna olyan kedves, és Krishna neve olyan kedves, still we're so foolish that although you bestow such mercy upon the fallen conditioned souls by liberally teaching your whole names, I'm so unfortunate that I commit offenses
while chanting the holy name. Mert azt mondja, hogy bár adod a kegyed az elesett feltételekhez kötött lelkeknek azáltal, hogy nagylelkűen tanítod a szent neveket, olyan szerencsétlen vagyok, hogy sértéseket követek el a szent név éneklése közben. This is Srila Prabhupada. Ez Srila Prabhupada. It's not in there. Ez ott nincs benne. It's Prabhupada's elaboration, translation for meaning, not just word for word translation. Kifejti ezt a fordításban, és ez a fordítás, ez nem csak egy szó szerinti fordítás. So, how to become free? Well, it's not enough to just talk about it, don't do it. They give us some very good hints as to how to actually become free from these offenses. Tehát nem elég csak azt mondani, hogy ezeket ne csináld, hanem ezek az ácsárják segítenek abban, tanácsokat adnak, hogy hogyan kerüld el ezeket a sértéseket. Of course, if you want to become free from offenses, you have to know what they are. És persze ahhoz, hogy elkerüld a sértéseket, tudnod kell, hogy mik azok. So, when you feel sick, the first thing doctor wants to know is what are the symptoms, so he can figure out what it is that you got. Amikor úgy érzed, hogy beteg vagy, akkor az orvos először megkérdezi, hogy mik a szimptomáid, hogy rájöjjön arra, hogy mi is a bajod. So there's no point starting to take medicine unless you know what it is that you're taking medicine for. Nincs értelme gyógyszert szedni, ha nem tudod, hogy mire szeded a gyógyszert. Sadhu Ninda. Az első a Sadhu Ninda. First one. And it's significant in that it's the first one. Ez az első, és nehéz amiatt, hogy az első. Although there are different ways of approaching sequences, Habár többféleképpen lehet megközelíteni folyamatokat, or listings, vagy listákat, often what's last is the most important. Gyakran az utolsó a legfontosabb, but sometimes it's the first. de néha az első. So there's a system of studying Shastra by sixfold method of studying, which studies what comes first, what comes last. Van ez a sástra tanulásának ez a módszere, aminek 6 eleme van, és akkor nézi azt, hogy mi van az elején, és mi van a végén. Jaimini. Jaimini's system, 6 branch system, what's first, what's last, what's repeated, what's given most emphasis, and so on. Ez a Jaimininek a rendszere, aki nézi azt, hogy mi van az elején a szövegnek, mi van a végén, mi van a legtöbbet ismételve, stb. But anyway, to make point, what first and what's last are also important. De minden esetre az első és az utolsó az fontos. So, this faulting devotee, criticizing devotee, I don't know, you can all write down how many percent you think that this is the offenses that we as individuals and perhaps others commit. Leírhatjátok magatoknak, hogy mit gondoltok, hogy milyen százalékban ez az a sértés, amit mi, mint bakták elkövetünk. Because Western devotees aren't brought up in India and don't have Indian culture. Mert a nyugati bakták nem Indiában nevelkedtek, és nincs indiai kultúrájuk. So we have a real asset of, well, we don't know anything else other than what Prabhupada taught. Tehát nekünk egy gazdagságunk az, hogy nem tudunk mást, mint amit Prabhupada tanított. So we don't have any rituals passed down to us from our grandparents. Nem örököltünk rítusokat a nagyszüleinktől. Some kind of superstitious things. Valami babonás dolgot. Or some false explanations and understanding of Shastra. Nincs hamis magyarázatunk a Szentírásról. It's a fact that we've bumped into bogus gurus. Tény, hogy belebotlottunk már hamis gurukba. There's everywhere. They came before the virus. Ők mindenhol ott vannak, már a vírus előtt jöttek. And they're worse than the virus. És rosszabbak, mint They a vírus. destroy your soul. A lelkedet pusztítják. The virus will only kill your body A at vírus most. csak a testedet legmaximum. So they're more dangerous. Veszélyesebbek. The government should do something about them as well. A kormánynak velük is kellene valamit kezdenie. That's what kshatriyas are for. Erre vannak a ksatriák. Exterminate the germs. Megsemmisíteni ezeket a vírusokat. So, and therefore this thing to think
To think Krishna's names is equal to the demigods' names, I don't know whether it crosses many devotees' minds. De az, hogy Krishna neve egyenlő lenne a félistenek nevével, nem tudom, hogy van-e olyan bakta, akinek ez eszébe jut. To think that there's a difference between Krishna and his name, I mean, even that's rare. I can't remember having bumped into a devotee who's got the problem. Nem hiszem, hogy találkoztam olyan baktával, akinek probléma lenne ez, hogy azt gondolja, hogy Krishna és a neve különböznek. Maybe to have some misunderstandings because it doesn't have complete knowledge. Lehet, hogy valakinek van valamilyen félreértése, mert nincs teljes tudása. But to maintain this as a type of attachment or conception, conviction. Az, hogy legyen egyfajta ragaszkodás, vagy meggyőződés, elképzelés. Very rare. Nagyon ritka. And the third, this gouranga, which is similar to the first. A harmadik az hasonlít az elsőre. First was offending Vaishnavas. Az első a Vaisnavák elleni sértés Now volt. offending gurus. Ez pedig a guruk sértése. Sadhu ninda means to fault or criticize. Ninda azt jelenti, hogy hibát találni benne, kritizálni. Avagya means to disobey. Avagya azt jelenti, hogy nem engedelmeskedni. Ignore the order. Figyelmen kívül hagyni az utasítást. But you could write a lot more. De sok mindent lehetne még írni. So you've heard a lot about this. Prabhupada really places a lot of emphasis on this. Erről már sokat hallottatok, Prabhupada ezt sokat hangsúlyozza. Ordinariness does not necessarily mean ordinary. Közönségesség nem feltétlenül jelenti azt, hogy közönséges. So what appears to the eyes or to the senses. Hanem, hogy ami az érzékek és a szem számára látszólagos. Krishna appeared, the whole world was convinced he was an ordinary person. Mikor Krishna megjelent, az egész világ azt gondolta, hogy egy közönséges ember. Despite the fact that he's lifting mountains, still somehow material energy convinces them that he's just an ordinary person, a little stronger than us. Ellenére, hogy hegyeket emelt fel, az anyagi energia még mindig meggyőzte őket arról, hogy olyan közönséges, mint mi vagyunk, egy kicsit erősebb. So, Bhaktya Mama Bijanati, only those who actually really had devotion could see. Csak akiknek volt odadása, ők tudták igazából látni őt. The Shastras are replete with different pastimes of demigods or Krishna appearing in different disguises. A sásztrák teli vannak kezdelésekkel, félistenektől, vagy Krishnától, aki megjelenik állarcban. Just to either test devotees or something. Magát, hogy teszteljen baktákat. Lord Shiva comes knocking on your door just as a beggar. Jön az Úr Shiva, bekopog az ajtódon, mint egy koldus. He wants to know how do you treat guests. Akarja tudni, hogy bánsz a vendégekkel. He may not. He just looks like a beggar. He's not dressed up and looking like Lord Shiva. Úgy néz ki, mint egy koldus, nem pedig úgy, mint az Úr Shiva. So similarly, how Krishna manifests the Shakti or his potency of Guru in a person. Hasonló módon, hogy Krishna megnyilvánítja a Shaktiát, vagy a potenciáját egy guruban, vagy egy személyben. So Sakshat Hari means actually being Guru is a Shaktavish avatar. Azt jelenti ez, hogy ha valaki guru, egy Shaktyavish avatár. And to the degree that the Guru is qualified, to that degree he's empowered. És amilyen mértékben képesített a guru, olyan mértékben felhatalmazott. With Krishna's potency. Krishna potenciájával. And but in any case, greater potency, lesser potency is not ordinary. De akár magasabb szinten van felhatalmazva, akár alacsonyabb szinten, sosem közönséges. And generally the one hint or the one way that one understands a sadhu is by hearing. És az egyik mód megérteni egy szádut az, hogy hallunk tőle. What does he say? Mit mond? So the fourth one is again to criticize the Vedas, to criticize Puranas. A negyedik az kritizálni a védákat, kritizálni a puránákat. I don't think devotees really get into that very much. A bakták általában ezt nem csinálják. You know, Vedic Brahmins reject the Puranas and the Itihasa. Védikus brámanák elutasítják a puránákat és az itihászát. That's an offense.
Ez egy sértés. It's an offense to the holy name. Sértés a szent név ellen. The goal of the holy name is comprehensive, and the Vedas and the Puranas are linked. A védák és a puránák kapcsolatban állnak. This is Jiva Goswami's whole Tattva Sandarbha, his whole book is just to establish actually how the Puranas and ultimately Srimad Bhagavatam is the explanation of the Vedas. Jiva Goswami Tattva Sandarbhája, az egész könyv arról szól, hogy bemutassa azt, hogy a puránák közül a legmagasabb rendű a Srimad Bhagavatam, és hogy áll kapcsolatban a védákkal. And then to think that some of the glories of the holy name that we read about are imaginary. És aztán a következő azt gondolni, hogy bizonyos dolgok, amiket a szent névről olvasunk, ezek képzeletbeliek. Or they're sort of made up. Kitaláltak. Which is the next offense. Ami a következő sértés. They're very similar. One is, well, you make it up, and the other one is that, well, what you have, you exaggerate. Az egyik, amikor kitalálsz valamit, a másik akkor az, hogy van valami, és ezt eltúlzod. Well, Krishna's name is, it's wonderful, but it's not that wonderful. It's just because, devotees are partial, so they glorify it. Hát, hogy azt mondod, hogy hát Krisna neve csodálatos, azért nem annyira csodálatos, csak a bakták teszik olyan csodálatossá, mert dicsőítik. Now, committing sin on the strength of chanting is an issue. I don't say it's an issue for devotees, but it's certainly a serious sin. Amikor valaki tehát bűnt követel abban a reményben, hogy a szent név azt majd semlegesíti, ez nem mondom, hogy bakták csinálják, de ez kétségtelenül egy bűn. Now, Krishna says, apichet sudaracharo. He doesn't take this as an offense. Krishna nem tekinti ezt sértésnek. Maybe durachari, maybe misbehaved. Azt mondja, hogy lehet, hogy valaki durácsára, hogy helytelenül viselkedik. So long as bhajato mam ananyavag. So long as he's really repenting, regretting, as long as this is there, that he really regrets what I'm doing. De ameddig ez ott van, hogy igazából megbánja, amit csinál. Someone is not, he's driven by past habit or by committing some mistake. All right, then someone may commit a sin, break the regulative principles. Lehet, hogy valaki a múlt szokásainak a hatására valamilyen bűnt követel, megszegi a szabályozó elveket. But here what is being spoken about is not a repentant person, but someone who thinks, well, that's okay, I can keep doing this, and if I chant Hare Krishna, then it'll sort of balance things off. Krishna will forgive me anyway. De itt nem egy ilyen személyről van szó, aki így bánja és kesereg miatta, hanem egy olyan személyről, aki azt mondja, hogy nem baj, hogyha ezt csinálom, mert Krishna majd úgyis meg fog bocsájtani. Now this is sort of, there's a whole spectrum in which this whole offense takes place. Van egy egész spektruma ennek a sértésnek. And it can be really quite problematic because it crops up in all fields of devotional service. És nagyon problémás lehet, mert az odaadó szolgálat minden területén megjelenik. Well, okay, get ready. I can, I'm not supposed to be talking in the kitchen when I'm cooking for the deities. Hát igen, nem kéne beszélgetnem, miközben a Murti konyhában főzök. But anyway, it's okay, I'm going to do it because Krishna is going to forgive me. De nem baj, azért beszélgetek, mert Krishna úgyis megbocsájt. Same thing. Ez ugyanaz a dolog. Or, well, I'm late for the altar. Vagy késésben vagyok az oltárra érni. But anyway, I'll say the mantras for forgiveness after, and Krishna will forgive me. De nem baj, mert majd elmondom a bocsánatkérő imákat, és Krishna meg fog bocsájtani. So that mentality is also the same offensive mentality. Ez a mentalitás ugyanez a sértő mentalitás. And there can be so many other such things. És annyi más ilyen dolog lehet. We have to be really very careful. I should offer my obeisances when I go in the temple room, but I think I have a bad back. I don't know, but I think I do, so I don't think I will. Hódolatot kéne ajánlanom, amikor bemegyek a templomba, de azt hiszem, hogy fáj a hátam. Nem vagyok biztos benne, de azt hiszem, hogy fáj, úgyhogy nem fogok. You better have a bad back. Tehát legyen tényleg
fájdalom a hátadban. And Krishna knows whether you do or not. És Krishna tudja, hogy So van-e. if you do, it's fine. Ha van, akkor nem probléma. But if you don't, and we're just using things, so you can see this is not just, all right, someone's taken intoxication or something and is, I don't know, smoking marijuana behind the barn. De ha nem, akkor ez egy probléma lesz, mint amikor valaki marihuánát szív az istálló mögött. Well, someone may be doing it. Lehet, hogy valaki csinálja. Oh, Swami here is not there. Because well, it's not him I'm talking about. Because when I walk to Radhe Resort, Mikor sétáltam el a Radhe Resorthoz, there's one big marijuana plant about this big. van egy ilyen magas marihuána növény. Now, where did that seed come from? Honnan jött az a mag? And who else walks along that road? És ki más sétál azon az úton? Hare Krishna. Anyway, I figure it must be all the people working along in the fields, and as they were going along, they threw something out the window. Persze vannak ott, akik a földekre mennek dolgozni, és lehet, hogy kidobtak valamit az ablakon. Or to think that, well, this is chanting Hare Krishna, this is like some kind of purificatory activity. Vagy azt gondolni, hogy a Hare Krishna éneklése egyfajta tisztító szertartás. And I don't know, it's like some kind of ritual that you do, or a fire yagya. Olyan, mint egy rítus, vagy egy tűzáldozat. Even throughout the Bhagavatam, we're reading about this Ashvamedha. A Bhagavatamban is sokat olvasunk az Ashvamedáról. Horse sacrifice. Lóáldozatról. Doing 100 horse sacrifices. Hogy valaki 100 lóáldozatot Indra did végez. 100 horse sacrifices. I can't remember how many Yudhishthira Maharaj did. Indra 100 lóáldozatot végzett, nem emlékszem, hogy Yudhishthira And Maharaj. Prithu Maharaj was on his way to doing 100. Prithu Maharaj majdnem megcsinálta a 100-at. But Kaviraj Goswami says, if you think 100,000 horse sacrifices is equal to once saying Krishna's name, then you're an aparadi. De Krisna-dász Kaviraj Goswami azt mondja, hogy ha azt gondolod, hogy 100 000 lóáldozatnak az elvégzése egyenlő egy nevével Krishnának, akkor sértő vagy. So you can't equate it with anything else. All these other things are all material. Semmi mással nem lehet egyenlővé tenni. And even those that are spiritual, they're of a lesser grade. És a más lelki dolgok közül minden más alacsonyabb szintű. And then there's this thing of ashadadepi aschinvati ascha upadesha shivnamaparada, and to instruct the faithless. És aztán van ez a másik dolog, hogy a hitetleneket tanítani. That you know, we talk about that. Ezt ismerjük, erről tudunk. Giving knowledge beyond a person's adhikar. Hogy beszélünk, amikor valakinek tudást adsz, de az magasabb szinten áll az a tudás, mint az egyénnek a képesítése. It doesn't just mean that I'm, talking, some guests come in and I start talking about Rasa Lila. Ez nem csak azt jelenti, hogy mondjuk jön egy vendég, és elkezdek neki a Rasa Liláról beszélni. But to actually teach people, give knowledge that people are not ready to understand and accept. Hanem, hogy olyan tudást próbálok valakinek átadni, amire még nincs kész, nem tudja elfogadni. So, of course, this is a very relevant aspect of education. You teach a student according to what they're able to know, understand, how developed their intelligence is. Ez az oktatásnak egy nagyon fontos része, hogy egy diáknak azt adom át, amilyen szinten van. And knowledge is a sequential thing. You build on what someone has learned previously. És a tudás egy olyan dolog, hogy egymásra épülnek a dolgok, arra épül, amit most tanítasz, amit korábban megtanult. You teach children arithmetic, teach them how to count, then you can teach them, after that you can start teaching them mathematics and algebra and so on. Először a gyerekek megtanulják a számtant, és akkor utána tudnak tanulni algebrát és más dolgokat. Another aspect of this falls on the guru. És ennek egy aspektusa ez a guruval kapcsolatos. When a guru gives diksha to people who aren't qualified. Amikor a guru diksát ad olyan személynek, aki nem képesített. Because this is also, you're giving divya jnana yatodaya.
You're also giving something. You're giving someone admission into a certain domain. Mert itt is ugye diksát adsz, divya gyánam, transzcendentális tudást adsz valakinek egy bizonyos dologról. But the person's not qualified to come in. De az a személy nem képesített még arra, hogy belépjen oda. And I give it because the person is rich or for some other particular reason. Lehet, hogy azért adom, mert ez a személy gazdag, vagy valami másokkal. So this is not just for beginners. This relates to all level of devotees. Tehát ez nem csak azzal kapcsolódik, amikor kezdőknek beszélünk, hanem amikor a baktáknak a különböző szinteken beszélünk. But then there's the prema bhaktas. They don't commit offenses. Aztán vannak a préma bakták, akik nem követnek el sértést. They have a free field. Nem tesznek különbséget, szabadon mozognak ebben. So for instance, when Narada Muni just transforms Mrigali, who's done nothing. Mint amikor Narada Muni transformálja Mrigalit, aki igazából nem csinál semmit. Muni, and that's what he does. De ő Narada Muni, és ő ezt teszi. He can give it. He doesn't. There is the Kripa Siddhas. Ő adhatja, ugye vannak a Kripa Siddhák. So, throughout Bhakti Rasamrita Sindhu, then we get examples of Kripa Siddhas. A Bhakti Rasamrita Sindhuban olvasunk példákat a Kripa Siddhákra. People who get bhakti, who get bhava, who get prema for no reason. Akik minden ok nélkül megkapják a bhaktit, akár a bávát vagy a prémát is. So Lord Chaitanya wanted to kill Jagai Madai. Lord Nityananda gave them love of God. Úr Chaitanya meg akarta ölni Jagáit és Madáit, az Úr Nityananda pedig Isten szeretetet adott neki. They weren't qualified for it. Nem voltak rá képesítettek. If he wants to give, then he can give. Ha adni akarja, akkor adhatja. So that guru who's on this platform of prema bhakti, there's no question of aparad. Tehát amikor valaki a préma bhakti szintjén áll, akkor ott nincs szó aparádról. Prema bhaktas, no matter what they may say or do, they don't commit offenses. Préma bhakták bármit is mondjanak, vagy tegyenek, nem követnek el sértést. Shivananda, actually Chaitanya Bhagavat sort of finishes with that pastime. A Chaitanya Bhagavata ezzel a kezdeléssel ér véget. Shivananda's Sen's nephew, Srikanta Sen. Sivananda unokaöccse Srikanta Sen. This is also stated in Chaitanya Charitamrita. Ez amúgy a Chaitanya Charitamritában is benne van. And Lord Nityananda got upset with Shivananda Sen. Az Úr Nityananda megharagudott Sivananda Senre. And he kicked him. És megrúgta. We've been walking all day long. Egész nap mentek. We finally came to this village. Végre ide értünk ebbe a faluba. And you've made no arrangements for us. És nem szerveztél nekünk. So he got really upset. Semmit, és nagyon megharagudott. Lord Nityananda is Lord Nityananda. Persze az Úr Nityananda, az Úr Nityananda. But Srikanta Sen got very upset. De Srikanta Sen nagyon mérges lett. Because Shivananda Sen is also an eternally liberated soul. Hát Shivananda Sen is egy örökké felszabadult lélek. Kicking him is not a good practice either. Őt megrúgni szintén nem egy jó gyakorlat. But that's lila. De ez lila. And Shivananda Sen considered himself very fortunate. Sivarama Swami nagyon szerencsésnek tartotta magát. I got Lord Nityananda's mercy. Megkaptam az Úr Nityananda kegyét. So yeah, let him kick me 1000 times. Hadd rúgjon meg akár ezerszer. Of course, he didn't just kick him. He said he cursed him to go to hell. Persze nem csak megrúgta, hanem megátkozta, hogy menjen a pokolba. Of course, he didn't go to hell. Persze nem ment a pokolba. But that's their lila. De ez a lila. And then when he went and told Chaitanya Mahaprabhu, és amikor ment és mondta Chaitanya Mahaprabhunak, and Lord Chaitanya said, don't get involved. Akkor az Úr Chaitanya azt mondta, hogy ebben ne bonyolódj bele. Don't take sides. Ne foglalj állást egyik oldal mellett se. He also says, Krishna's pastime. He likes to see devotees quarrel. Krishnának a kettelése is az, hogy szereti látni, amikor a baktái veszekednek. Or at least he likes to see these devotees quarrel. Legalább amikor ezek a bakták veszekednek.
So they can do anything, Tehát ők bármit tehetnek, but that's for them. de ez az ő And joguk. not for conditioned souls or even liberated souls who really haven't come to this platform Ez of nem prema. feltételekhez kötött lelkeknek van, és még nem is olyan felszabadult lelkeknek, akik még nem érték el ezt a szintet. And the last one is, I don't know, you know how problematic it is in your spiritual life. És az utolsó, nem tudom, ti tudjátok, hogy mekkora probléma a ti lelki életetekben. That is maintaining material attachment. Ez az anyagi ragaszkodás fenntartása. You know, it's one thing to say to Krishna, just please take everything, and I want to become free. I'm aware of these attachments, but I don't want them. Tehát egy dolog azt mondani, hogy Krishna, vannak ezek a ragaszkodásaim, de meg akarok tőlük szabadulni. And the other one is, well, I want to hang on to this one, but you can have the others. És a másik dolog azt mondja, hogy hát ezt meg akarom tartani, a többit elveheted. So it's like throwing down the anchor. Tehát ez olyan, mint ledobni egy horgonyt. And so, you know, you can hoist sails, but if the anchor is down, then what's the point? Felhúzhatod a vitorlákat, de hogyha lent van a horgony, akkor mi értelme? So these are the 10 offenses that Vaishnavas need to be on guard for. Tehát ez a 10 sértés, amivel kapcsolatban a vajsaváknak óvatosnak kell lenniük. Antidote. Antidót, ellenszer. Okay, so these are good points by Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Tehát ezek jó dolgok, amiket Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta You have Saraswati to Thakur mond. recognize what offense am I committing. Ismerd fel, hogy milyen sértést követsz el. We need to be very honest with ourselves. Ehhez nagyon őszintének kell lenni magunkkal. For this we have actually our counselor system. Ezért van a tanácsadói rendszerünk. It may not be in the counselor group that we start looking at each other's faults, Lehet, hogy ezt nem a tanácsadói csoportba csináljuk, hogy but elkezdjük certainly with egymás counselors, hibáit nézegetni, de a tanácsadók, perhaps with friends, vagy barátokkal not megbeszéljük. perhaps, but yes, that's what a friend is meant for. Hát igazából erre valók a barátok. Friend is meant to tell you what you're doing wrong, not to keep telling you what you're doing right. Egy barát az, aki megmondja neked, hogy mit csinálsz rosszul, nem aki csak mondogatja, hogy milyen jól csinálsz Of course, if dolgokat. always telling you to do things wrong, that's also a little bit discouraging. De amikor valaki meg csak azt mondja, hogy mit csinálsz rosszul, ez meg egy elég így elbátortalanítja az So embert. recognizing what am I doing wrong, Tehát ismerjük fel, hogy mit csinálunk rosszul. and then you have to admit it. És aztán el kell ismerni. It's like, all right, I really have to own this. I got a problem. Tehát tényleg így fel kell vállalni, hogy van egy problémám. Now this was 100 years ago, 150 years ago, going back. Ez 100-150 évvel ezelőtt volt. Nowadays, you know, counselors, therapists, they use these kind of things. Okay, you got to own your problem. Manapság a terapeuták használják ezt a kifejezést, hogy ismerd el, hogy fogadd el, hogy van egy problémád. Okay, but Bhaktivinoda Thakur has already said this a long time ago. You got to own your problem. De Bhaktivinoda Thakur ezt már régen mondta, hogy ismerd el, hogy van egy problémád. Or problems. Vagy problémáid vannak. In regards to the holy name. A szent névvel kapcsolatban. Everything's in regard, for us, everything is in regards to the holy name. Számunkra minden a szent névvel kapcsolatban áll. So that's our main issue. Ez a fő dolog. And then, once we recognize and admit it, then we really just sort of isolate it. Tehát miután felismertük és elismertük, akkor különítsük el. Isolate means that now this becomes a focus of our attention of what we're going to work on. Tehát elkülöníteni azt jelenti, hogy ráfókuszálunk, hogy most mivel fogunk dolgozni. I'm working on this, and whoever are my counselors on helping me, they let me know how I'm progressing with it. Dolgozok ezen, és azok, akik segítenek engem ebben, a tanácsadóim, vagy akik mások, ők tudatják velem, hogy hogyan fejlődök ebben. And of course, we have to be very honest with ourselves, because there's some things that people are going to ask, well, you tell me, what do you feel? És nagyon őszintének kell lenni magunkkal, mert fogják mondani, hogy mondd, hogy mit érzel.
What are you thinking? How much of this are you thinking? Mire gondolsz, mennyit gondolsz erre? So these three things, recognizing, admitting and isolating. Tehát ez a három dolog, hogy felismerni, elismerni és elkülöníteni. But you have to regret it. De meg kell bánnod. And this is what Chaitanya Mahaprabhu was emphasizing. You have to regret, if you don't regret it, then what's the point? So you have to regret that we're doing this. És ez az, amit Chaitanya Mahaprabhu hangsúlyoz, hogy meg kell bánnunk, hogy ezt csináljuk. And with real sincerity, with real honesty, that I really regret that I'm doing this thing. És igazán őszintén kell azt gondolom, hogy én nagyon bánom, hogy ezt csinálom. Now, you know, in Harinam Chintamani, Bhaktivinoda Thakur often gives, repeatedly says this thing about coming before an assembly of devotees and admitting one's offense. A Harinám Csintámaniban többször előkerül ez a dolog, hogy kiállni a bakták elé, és elismerni, hogy elkövetsz egy sértést. I think there's one could speak a little more about that suggestion. Azt gondolom, hogy erről a javaslatról lehetne többet beszélni. That obviously has to be done amongst devotees who don't go around making propaganda of whatever they've heard. Ezt nyilván olyan bakták között lehet csinálni, akik nem fognak majd így körbejárni, és akkor reklámozni, hogy mit hallottak. So it's probably best to do that type of thing before one's friends or friend, or as I mentioned, counselor. There I mentioned the spiritual master, although that he may be the last port of call. Tehát igazából ilyen dolgot barátoknak mondjunk el, vagy barátnak, vagy ahogy említettem, tanácsadónak, vagy a lelki tanítómesternek, ő lenne az utolsó, akihez mennénk. I don't know that our community and is developed to the stage where, you know, I can stand up here and admit all of my shortcomings and have that be treated with grace and dignity. Nem tudom, hogy elég fejlett-e a közösségünk, hogy egy olyan dolog történhessen, hogy kiállok ide és elmondom a hiányosságaimat, a nehézségeimet, és azt méltósággal kezeljék a bakták. And that, you know, és kegyesen. After class is over, that before everyone's reached the door, they've already written the Mahabharata about all my sins. Mielőtt vége van a leckének, és csak fölálltok, és eljutok az ajtóig, már írtatok egy Mahabharata hosszúságú szöveget a bűneimről. But it's a good measure, and I think if I asked everyone, okay, who's going to stand up and tell me all the problems in front of everybody? De ez egy jó mérce megkérdezni, hogy ki az, aki fölállna és elmondaná az összes hibáját mindenki előtt. Devotees would have reservations. Akkor a baktáknak lesznek fenntartásai. And I think it's probably valid reservations. És jogosan lesznek fenntartásai. So it's a way that we need to grow in terms of being a community. Tehát fejlődnünk kell abban a tekintetben, hogy vagyunk ilyen szempontból egy közösség. And it does go back to the first offense, sadhuninda. És ez visszatér az első sértéshez, ami a sadhuninda. This tendency, can you sit some other way, please? This tendency to find fault, criticize, it comes down to envy. Ez a hajlam arra, hogy hibát keressünk, hogy kritizáljunk, ennek az oka az irigység. Or give ourselves value by diminishing the value of others. Vagy az, hogy saját magunkat felértékeljük azáltal, hogy másokat leértékelünk. I mean, that's what 90% of internet is all about. Az internet 90%-a erről szól. And news. És a hírek. Oh, that may be, but that's not what sadhu sangha is for. De a sadhu sangha nem erre való. And amongst Vaishnavas, it's a really dangerous practice. És Vaishnavák között ez egy igazán veszélyes gyakorlat. So, and then, once you've recognized, admitted, isolated, regretted, és miután felismerted, elismerted, elkülönítetted és megbántad, then you have to avoid it. El kell kerülnöd. No more.
többet nem So csinálom. you've heard Srila Prabhupada say this many times, all right, once, twice, but you can't make a habit out of this. Biztos hallottátok már, hogy Srila Prabhupada mondja, hogy egyszer jó, kétszer jó, de ne csinálj belőle So szokást. Prabhupada say Krishna's not a fool. Prabhupada mondta, hogy Krishna nem ostoba. So, or there's the saying, don't make a fool out of somebody. Vagy van ez a mondás, hogy ne csinálj valakiből hülyét. And what should I do? Mit csináljak én? Okay, I've isolated and I'm dealing with the issue. What else? Elkülönítettem a dolgot, foglalkozok vele, és még mit tegyek? Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, chant continually. Bhaktivinoda Thakur és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is azt mondják, hogy folyamatosan énekelj. So practices like on Ekadasi, which is today, chanting 64 rounds. Gyakoroljuk azt, hogy mondjuk Ékádasin, például ma Ékádasi van, énekelj 64 kört. Sometimes when we have the free time, take a day, 2 days, and just chant a fixed number of rounds. Amikor szabad időnk van, akkor töltsünk egy napot, 2 napot azzal, hogy csak egy bizonyos számú kört I don't mean zsapázunk. 64 rounds, I mean many times 64 rounds, 2 times, 3 times 64 rounds. És most nem 64 körre gondolok, hanem 2x64-et, 3x64-et. You feel the redeeming effect of the holy name in such intense chanting. Amikor valaki ilyen intenzíven dzsapázik, akkor érzi a Szent Névnek ezt a megbocsájtó vagy felszabadító természetét, Provided you can stick with it, hogyha kitartasz. because it's a real, if you want to chant 192 rounds, that's midnight to midnight. Mert hogyha 192 kört akarsz dzsapázni, az éjféltől éjfélig tart. But it's a very potent thing to do, De nagyon nagy ereje van, ha ezt teszed, and it will do 2 things. és 2 hatása lesz. It will uproot the offense Megsemmisíti a sértést, that we are currently doing. In other words, it helps us actually to get rid of the practice, tehát segít, hogy megszabadulj a rossz gyakorlattól, and it will protect us from it coming again. és meg fog védeni attól, hogy újra csináld. So we will get protection. It will not happen again. Tehát meg leszünk védve attól, hogy újra történjen. Now I'm saying, I'm quoting somebody. Well, I did that once, but it's still there. Most így idézek valakit, hogy hát valamikor ezt csináltam, de még mindig ott van. They say, well, you chant continually. És akkor azt mondják, hogy énekelj folyamatosan. Just keep repeating that process, keep doing it as much as possible. Ismételd ezt a folyamatot, csináld, ameddig csak lehet. We got so much time for so many other things. Annyi idő van, annyi más If we're dologra. really serious about spiritual life, Ha komolyan veszed a lelki életed, then just keep doing it and the holy name will do everything. That's our faith. és that we- akkor csináld, és a Szent Név mindent meg fog tenni. Ez a hitünk. So the desire to commit any type of sinful activity or offense will get purified from the heart by the same holy name that we are offending. Tehát a vágy, hogy valamilyen bűnt vagy sértést kövessünk el fog tűnni ugyanannak a Szent Névnek a kegyéből, akit megsértünk. So you can see the mercy of the holy name, despite the fact that we commit offense and we get some reaction, but still it's that same person who's saving us. Látjátok, hogy milyen kegyes a Szent Név, mert ugyanaz a Szent Név, ami ellen sértést követünk el, ugyanaz a személy ment meg bennünket. So there's a saying, when you slip and fall, then the only shelter is the earth. Van egy ilyen mondás, hogy amikor elcsúszol és elesel, akkor az egyetlen menedéked a So talaj. similarly, when we slip in our chanting of the holy name, the only shelter is the holy name. Ugyanígy, amikor elcsúszunk a Szent Név éneklésében, akkor is az egyetlen menedékünk a Szent Név. And when we chant free of offense, when ultimately we come to this nam abhas stage, nam aparad, and now we've come to nam abhas. És amikor sértések nélkül énekelünk, akkor eljutunk ugye a náma aparát szintjéről a náma abász szintjére. Attachment to the name grows.
akkor a névhez való ragaszkodás erősödik. And that attachment brings one to the stage of mamchayo vyabhicharena bhakti yogena sevate sagunan samatitaitam. That the devotee becomes saguna. He comes to the transcendental platform. És akkor ez felemel bennünket a transzcendentális szintre. Or at least saguna, transcendental in the sense that he's no longer influenced by the gunas. Vagyis abba a helyzetben, hogy a gunák már nem befolyásolnak. And then chanting is pure. És akkor az éneklés tiszta. In other words, that everything has been cleared off. Vagyis mindenki tisztult. No offense is being made. Nincs sértés elkövetve. The reactions to offenses may still be there, but no new ones are there, namabhas. Lehet, hogy kapunk visszahatás sértésekért, de nem követünk el újat, ez a námabhász. More or less that all of this reaction to offenses is gone. És többé-kevésbé a sértések visszahatása eltűnik. Nothing to obstruct the flow of the holy name. Nincs, ami akadályozza a szent név And folyamát. by pure chanting, then one quickly gets prema. A tiszta éneklés által az ember gyorsan eléri a prémát. The sun's shining, Ragyog a nap, and we've got a clear blue sky, és tiszta a kék but the az ég, sun's always shining. de a nap mindig süt. We ask this question, is the sun shining? Néha feltesszük ezt a kérdést, hogy It's a süt a crazy nap? question, the sun's always shining. Egy ostoba kérdés, a nap mindig süt. But because we're so egotistical, we think that, well, just because I don't see the sun, it must not be shining. De olyan egoisztikusak vagyunk, hogy ha nem látjuk a napot, azt gondoljuk, hogy nem süt. But of course, when it's not shining, means it's covered by a cloud. Amikor nem süt, akkor felhők fedik. Or we're so out of, or, we've moved so much that it's nighttime. Vagy olyan helyzetben vagyunk, hogy éjszaka van. But the sun's always shining. De a nap mindig süt. So the power of the holy name is always there. Tehát a szent név hatalma az mindig ott van. Now, it's just a question of what are the clouds that are between us and the holy name. Csak arról van szó, hogy mik ezek a felhők, amelyek köztünk és a szent név között Are vannak. they like the gathering thunderclouds of offenses? Ezek a sértések összegyűlt viharfelhői, Are they, the dispersing clouds of namabhas? vagy a námabás szétoszló felhői, Or are they the clear blue sky of pure chanting? vagy a tiszta éneklés, tiszta kék ege. Then you get the real warmth of the sun. Akkor igazából tapasztalod a nap melegét, And all the benefit of the sun. és a nap minden áldását. So Chaitanya Mahaprabhu therefore says, when you're sleeping, when you're eating, when you're walking, you should chant Hare Krishna. Chaitanya Mahaprabhu azért azt mondja, hogy amikor alszol, amikor eszel, amikor sétálsz, énekeld a Hare Krishnát. I guess that's in order of difficulty. Azt hiszem, hogy ez a nehézségi sorrendben Sleeping van. is most difficult, eating is easier, and walking, well, that we do. Alvás közben a legnehezebb, éneklés közben már könnyebb, és sétálás közben ezt szoktuk csinálni. And no hard and fast rules. És nincsenek nehéz vagy szigorú szabályok. I have a lot more. Sok minden van még. And a lot more. Nagyon sok minden van még itt a jegyzetben. But I won't, I have 4 minutes left. I'll just finish with a little anecdote. De már csak 4 perc van hátra, és egy kis történettel fogok zárni. Which is about the power of the holy name. Ami a szent név hatalmáról szól. And by comparison to anything else. Minden máshoz képest. And it's interesting because I looked this up and this pastime's told differently in different shastra. És érdekes, kikerestem, és ezt a történetet máshogy beszélik el a különböző sásztrák. And I'll tell you what the Vaishnava version is. Elmondom, hogy mi a Vaishnava változat. And I'll tell you what the Karma version is. Mi a karma változat. And, well, this was late last night and I already forgot what the third version is. És ez már nagyon késő este volt tegnap, és elfelejtettem már a harmadik változatot. But in Vedic sacrifices,
who will get worshipped first? A védikus áldozatokban kit imádnak először? Well, who's worshipped first? Huh? No, in Vedic sacrifices. I mean, they offer oblations, but when they're starting everything, they worship Ganesh. Ganést imádják először. Because he removes all obstacles to the worship, to Mert the ő whole az, aki procedure. elhárítja az akadályokat az imádat And útjából. then ultimately everything is offered to Vishnu. És aztán persze végső soron mindent Visnunak ajánlanak. It's supposed to be anyway. Legalábbis így kellene, hogy legyen. There was a whole discussion amongst the demigods as to, all right, who is going to be the one to receive the first worship? És akkor a félistenek között volt egy beszélgetés, hogy ki fogja kapni az első imádatot. And so of course they went to Lord Brahma. És akkor persze elmentek az Úr Brahmához. And Lord Brahma said, okay, we have a race around the universe. És akkor az Úr Brahma mondta, hogy legyen egy futóverseny az univerzum körül. And whoever gets back first, És aki they're the először ones who ér get vissza, worshipped first. ő lesz először imádva. So all the demigods take off in their different vahanas and their different vehicles. És akkor a félistenek mind elindultak a különböző szállítóikkal. And Ganesh, well, you know, you've seen Ganesh. He's big and he sits on this rat. És Ganésát ismeritek, ugye ő nagy, és ezen a patkányon ül. So the mouse goes slowly. És ugye egy patkány lassan halad. This is one of the mice that hasn't been torn apart by Krishna Valley's cats. Ez egy olyan patkány, akit Krisna-völgy macskái még nem téptek szét. Leave their different parts scattered all over the place. És a különböző testrészeit nem hagyták különböző helyeken. And so he got discouraged. He got Durdivan because he was going so slow and everyone was passing him. És a köré elbátortalanodott, hogy elkeseredett, mert mindenki leelőzte. So, but the good thing was he happened to bump into Narada Muni. De szerencsére találkozott Nárada Munival. And he said, it's impossible for me to win the race like this. És azt mondta, hogy hát így lehetetlen, hogy megnyerjem a versenyt. So anyway, here are the two versions. So one version is that Narada Muni brought him back to Lord Brahma. És akkor itt van a történet két változat. Az egyik változat szerint Nárada Muni visszavitte őt az Úr Brahmához. And Parvati and Lord Shiva were sitting there also. They were waiting to see who's the race. És ott ült Parvati és az Úr Shiva is, várták, hogy lássák, hogy ki nyeri meg a versenyt. And so Narada Muni said, well, you just circumambulate them. És akkor Nárada Muni mondta, hogy csak járt körül őket. And then the teaching of that Purana és akkor ennek a Puránának a tanítása is that if your parents are the universe. Az, hogy a szüleid, ők az univerzum. They're your whole world. Számodra ők a világ. So you go around them, you've gone around the universe. Hogyha őket körbejárod, akkor körüljártad az univerzumot. Okay, now we get to the Vaishnava version. Most pedig nézzük meg a Vaishnava változatot. So in the Vaishnava version, then and of course then he won and he was first. És akkor persze ő nyert, és ő volt az első. And the other was that Narada Muni brought him back to Lord Brahma. A Vaishnava változat szerint Nárada Muni visszajött, és oda vitte az Úr Brahmához. And then on a platform he wrote Krishna's name. És aztán egy ilyen emelvényre ráírta Krishna nevét. And he said, go around that 7 times. És mondta, hogy ezt járt körbe 7-szer. So all the demigods come back. És akkor visszajöttek a félistenek. And there's a big argument, who's first? Nagy vita volt, hogy ki az első. And Narada Muni said, well, he's first. You only went around once a universe. He went around the universe 7 times in that time. És akkor Nárada Muni mondja, hogy hát ti csak egyszer jártátok körbe az univerzumot, amíg ő 7-szer. Because everything, the whole universe is situated in Krishna's name. Mert minden, az egész univerzum benne van Krishna nevében. So you can see how different shastras give different versions of things. Látjátok, hogy a különböző sásztrák más változatot mondanak.
one encourages faith in good conduct in regards to one's parents. Az egyik a szülőkkel kapcsolatos megfelelő viselkedésre bátorít, Which is very important if they're like Lord Shiva and Parvati. ami nagyon fontos, hogyha olyanok, mint az Úr Shiva és Parvati. But the other one was to actually establish and encourage faith in the holy name. De a másik az a szent névben való hitet bátorítja. So Lord Brahma said, yes, he was the first. Akkor az Úr Brahma mondta, hogy igen, ő volt az első. So that's why Ganesh is first worship. És ezért Ganeshát imádjuk először. And Brahma Samhita described it. He's also listed there. And he gets that empowerment. He's able to keep that empowerment by the grace of Lord Nrsingadev. És a Brahma Samhita is említi őt, hogy ő megkapja ezt a felhatalmazást, és az Úr Nrsimhadev kegyéből tudja megtartani. By chanting Nrsingadev's names, then Ganesh has stayed number one. Nrsimhadev neveinek az éneklésével Ganesha maradt az első. Okay, so stay tuned unless some kind of overwhelming inspiration comes. We'll be back on the 4th of October. Tehát, hogyha nem kapok valamilyen ilyen visszatarthatatlan inspirációt, akkor október 4-én találkozunk. And that will actually give me opportunity to finish this finish my notes. És akkor azáltal be fogom tudni fejezni a jegyzeteimet ehhez a vershez. I thought I was going to do this verse in one class. Azt gondoltam, hogy egy lecke alatt átmegyünk ezen a I versen. thought I was going to do verse 2 and 3 in one class. Azt gondoltam, hogy a második, harmadik verset lefedem egy leckén. It looks more like 2 classes. De úgy néz ki, hogy legalább 2 lecke lesz. But anyway, we're unpacking. Minden esetre így kicsomagoljuk. But now we're going to pack. Most pedig becsomagolunk. And before we pack, then the devotees who are here, they can get their naparayahams. És miközben összecsomagolnánk, akkor az itt lévő bakták kaphatnak naparehamot. Nishanta will take care of that. Nishanta majd erről gondoskodik. And thank you all very much. És köszönjük szépen mindenkinek. Tomorrow's breakfast at 6:30 a.m. our time. Holnap a mi időnk szerint 6:30-kor lehet megtörni a böjtöt. Jai Srila Prabhupada ki jai, Sri Harinam Chintamani ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi, Hari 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 Bol.